Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna. Hare Krishna, dear devotees. Hare Krishna, kedves bakták. You are going to, I was just attacked by a garland. Megtámadott egy virágfüzér. You are, I already forgot what I was going to say. Oh, yes. I'm going to speak in English, and then Manjari Devidasi will translate into Hungarian. Angolul fogok beszélni, és Manjari Devidasi fog fordítani magyarra. And I guess this is going on Turkish, és ez megy törökül is, oroszul is. Yes. Romanian. Románul. Okay, and it's a real pleasure to be here and give my first class in how long? Nagyon nagy öröm nekem, hogy itt vagyok, és hosszú idő után az első leckét tartom. 2 months maybe? 2 months. It's a brave new world. Egy új világ ez.
I'm going to speak today on the role of Śrīla Prabhupāda and subsequent dīkṣā-gurus in ISKCON. A mai témánk Śrīla Prabhupāda és a későbbi dīkṣā-guruk szerepe az ISKCON-ban. And I'll explain why I'm speaking about that. El fogom magyarázni, hogy miért beszélek erről. And I don't really know how long this class will take. Nem tudom, hogy meddig fog tartani ez a lecke, But I will try to keep it under 2 hours. de megpróbálom 2 órába beleszorítani. However, I do think that it's important. De azt gondolom, hogy fontos, At least I think it's my duty to my disciples and other devotees who are interested. úgy érzem, hogy ez a kötelességem a tanítványaim felé és más bakták felé, akit ez érdekel, To discuss this topic. hogy beszéljek erről a témáról. And, well, Big Brother is watching Nagy testvér figyel, by my own arrangement. saját elrendezésemből, So we'll see what the possible consequences are. meglátjuk, hogy mik lesznek a lehetséges következmények. But De before we start, mielőtt elkezdjük, I would like to thank the devotees who have recently started Nitya Seva. szeretnék köszönetet mondani baktáknak, akik nemrégiben kezdtek el Nitya Sévát támogatni. You all remember Nitya Seva? Mindannyian emlékeztek a Nitya Sévára. Very wonderful program that is really bearing fruit. Egy nagyon csodálatos program, ami igazi gyümölcsöt hoz. Serious fruit. Komoly gyümölcsöt. And for those devotees who have not as yet participated, please feel free to do so. És azok a baktáknak, akik még nem vettek részt ebben, szabadon megtehetitek. Nitya Seva is about establishing a interest-bearing fund that maintains Dhyana Vijay Gauranga and Radhashama Sundar. A Nitya Séva egy olyan alap, aminek a kamatjából Radhashama Sundar és Gaurnitáj imádatát támogatjuk. And their worshippers, pujaris. És az ő imádóikat, a pujárikat. So here are the recently started Nitya Sevas. Akik nemrégiben kezdtek Nitya Sévát, Mészáros Tamás and Edina, Mészáros Tamás és Edina, Palotai Attila. Palotai Attila. He's finished his second full payment, and this is now his third. Ő már 2 befejezett, és ez most neki a 3. Something very interesting happened to him. Nagyon érdekes dolog történt vele. He did a job. Munkája lett. I don't mean a bank robbery or something like that. He was doing some kind of work. Nem úgy értem, hogy bankot rabolt, hanem tényleg munkája van. And he was meant to get X amount. És úgy volt, hogy X lesz a fizetése. And when he got his paycheck, it was double. És amikor megkapta magát a fizetést, akkor dupla annyit kapott. When he went to his boss and said, "Why is it so much?" És oda ment a főnökéhez, és kérdezte, hogy miért ilyen sok ez. He says, "Just keep it, you deserve it." Mondta, hogy tartsd meg, megérdemled. So then, that's where the third Nitya Seva is. Úgyhogy így jött a 3. Nitya Séva. And Sudamani Devi Dasi, Manmohan, and Bhakta Norbert in Pécs, they had just completed a group payment between them. Sudamani Devi Dasi, Manmohan és Bhakta Norbert most fejeztek be egy csoportos fizetést. And my thanks to them, they wanted to complete their payment in order to improve my health. És azért akarták befejezni a fizetést, hogy az egészségemnek ez jót tegyen. I can feel the benefit. Érzem a hasznát. So thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. And I will get better, faster if
devotees also do more. És gyorsabban, jobban leszek, hogyha a bakták még többet adnak. Now, if that isn't enough about asking people for Lakshmi, Hogyha ez nem lenne elég, abban a tekintetben, hogy pénzt kérek az emberektől, you may or may not know that we're making arrangement for Govinda Swami Maharaj and his team of musicians, devotee musicians, to come to New Brajadam for Janmashtami and Radhastami. vagy tudjátok, vagy nem, de elrendezéseket teszünk, hogy Govinda Maharaj és a zenészei eljöjjenek Új Brajadamba Janmashtamitól Radhastamiig. However, New Brajadam's budget is Azonban Új Brajadámnak a költségvetése szűkös, bust, broke, csődbe van, empty. üres. So we've been asking devotees to sort of chip in, Úgyhogy megkértük a baktákat, hogy vegyenek részt. and here it is, Itt vannak. where you can send in any donation that you would like to. Látjátok, hogy hova tudjátok küldeni az adományokat, hogyha szeretnétek. Don't worry, we'll put this up every second slide, so Ne you aggódjatok, minden második dián ez meg fog jelenni. And we're well on the way. We're past the halfway point. És úgy haladunk, hogy a felénél tartunk, felén túl. If you're coming and you're so inclined, yes, it's difficult for a temple to bear costs all the time for everything. Hogyha jöttök, akkor segítsetek, nehéz egy templomnak minden költséget fedezni. That's it. Ennyi. Now, I'm standing here because I'm not supposed to sit any long periods of time. Azért állok, mert nem szabad túl sokáig ülnöm. Actually, I was only allowed 3 times 20 minutes a day. Eredetileg csak 3-szor 20 percet ülhettem. Now that's sort of expanded to about a half hour. Most már körülbelül fél órát ülhetek egyhuzamban. But still, standing is better. De még mindig jobb állnom. But standing in one place is not so good. De egy helyben állni nem olyan jó. So that's why you see me moving around. Ezért mozgolódok. And I may walk a little over here, and I may walk Lehet, a hogy little majd egy kicsit megyek erre, egy kicsit over megyek there. arra. Put that further back. Okay, so let's begin. I'm going to start with just a little introduction, Kis bevezetéssel fogom kezdeni, which begins with offering prayers to Śrīla Prabhupāda and ami azzal kezdődik, hogy imákat ajánlunk Śrīla Prabhupádnak our Lord. és az uraknak. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Deshatari Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I've been what we call in English laying low. Eddig úgy rejtekben voltam, csendben voltam. And I've been really just spending my time writing and meeting with some devotees locally. És az időmet azzal töltöttem, hogy írtam, és helyi baktákkal találkoztam. And not really being involved in the national, international issues that I was in the past. És nem igazán vettem részt se a nemzeti, se a nemzetközi ügyekben, mint a múltban. But old habits die hard. De a régi szokásokat nehéz feladni. And sometimes I feel obliged to, as they say, come out. És néha kötelességem, úgy érzem, hogy előlépjek. Not that way, coming out, but coming out in terms of speaking up, getting involved.
nem úgy előlépni, mint ahogy ezt a fogalmat más értelemben használják, hanem hogy belebonyolódom most itt valamibe. And I did a similar thing in January. Egy hasonló dolgot csináltam januárban, And for better or worse, I'm doing the same now in July. és jó vagy rossz eredménye lesz, most ugyanezt teszem júliusban. I had, yeah, I had one god brother just not so long ago. Nem olyan régen, egy Isten testvérem, In fact, when I was in hospital, amikor kórházban voltam, he sent me a video, küldött nekem egy videót, and he asked me, I'd like your opinion on this. és azt mondta, hogy szeretném kikérni a véleményed ezzel kapcsolatban. And I said, please don't get me involved. I know, I didn't even look at it. I suspect what this is all about, and it's just going to drag me into something that I haven't been engaged in the last few years. És akkor mondtam neki, hogy légy szíves, ne húzzál bele valamibe, amivel az utóbbi években foglalkozni kellett. And so then he replied and beat me over the head, saying that it's my duty. És akkor az Isten testvérem válaszolt, és így fejbevert, hogy de a kötelességem. And I'll tell you a little more about that later. És majd egy kicsit erről majd beszélek többet később. But that presentation was really about this position, is what is specifically the role of Śrīla Prabhupāda and dīkṣā-gurus in relationship to Śrīla Prabhupāda as the founder acharya. De amit küldött, annak az előadásnak tényleg ez volt a témája, hogy mi a dīkṣā-guruk szerepe, és mi Śrīla Prabhupāda szerepe, mint alapító ácsárja. Now before I start, I really want to ask forgiveness from any Vaishnavas who I may offend. És előre szeretnék elnézést kérni, bocsánatot kérni mindazoktól a vajsnaváktól, akiket esetleg megsértek. That's why I haven't been in this, well, as Prabhupada said, we're supposed to be like, GBC is supposed to be like dogs and barking whenever there's any danger. Śrīla Prabhupāda szokta mondani, hogy a GBC-nek olyannak kell lennie, mint a kutyának, aki ugat, amikor van valami veszély. But that sometimes or often ends up in a certain type of conflict, and I've been really happy not to be in that type of situation. És ez sokszor konfliktushoz tud vezetni, és én nagyon örültem, hogy most már nem vagyok ilyen helyzetben. So I don't really want to criticize any person, but rather a certain philosophy. Tehát egyáltalán nem akarok senkit se kritizálni, csak egy bizonyos filozófiáról akarok beszélni. Or certain ideas. Vagy bizonyos elképzelésekről. But before I do so, offer my obeisances to all of the Vaishnavas. De mielőtt ezt tenném, a tiszteletemet ajánlom a vajsnaváknak. Vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhya cha Patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namaha. Tadira charana seva bhakta sanivas janame janame hori abhilas. I'm just going to do a little introduction, prelude. Először csak egy kis bevezetésről lesz szó. Over the years since Śrīla Prabhupāda's disappearance, there has been a serious effort to clarify his role and especially his role as the founder acharya. Śrīla Prabhupāda eltávozása óta sok erőfeszítést tettünk arra, hogy megalapozzuk, hogy mi is Śrīla Prabhupádnak a helyzete, és főleg, hogy mi a helyzete, mint alapító ácsárja. Next time we give class, I should stand over there. Legközelebb, amikor leckét adok, a másik oldalon kellene állnom. So guests can see these beautiful, beautiful 3 new paintings on the wall. Hogy a vendégek láthassák ezt a 3 gyönyörű új festményt a falon.
Lord Chaitanya's Mahaprakash, az Úr Chaitanya Mahaprakása, dancing in front of Jagannath at Rath Yatra, ahogy táncol Jagannath előtt Ratha Játrán, and Jagai Madai Lila. és a Jagai Madai Lilát. Huge. They Hatalmas are, képek. how big? 3 by 1.5, 3 by 2. 2 by 5.1.4. Huh? 2 by 5 times 1.4. 2 by 5. This is a new 2.5. mathematics class you have. 2 by 5.1. 2.5 by 2.5, yes. 2.5 meters by 1.5 meters, so they're very, very big. 2,5 méterszer 1,5 méter. And that was Taralakshi Devi Dasi, she painted them. Taralakshi Devi Dasi festette őket. And you know, the bigger paintings are, the more challenging it is. És tudjátok, hogy minél nagyobb egy festmény, annál nagyobb a kihívás. You have to have a big room in order to stand back and see. Nagy teremnek kell lennie ahhoz, hogy elég hátra tudj lépni, hogy lásd. Beautiful. Okay. Gyönyörű. So the GBC also, over the years, was working on this situation of, well, defining really what defines Śrīla Prabhupāda as the founder Acharya. Tehát a GBC sokat dolgozott azon, hogy meghatározza, hogy mitől lesz Śrīla Prabhupāda az alapító ácsárja. And one of the very key statements is that Śrīla Prabhupāda is the preeminent dīkṣā-guru. És az egyik ilyen fontos kijelentés az, hogy Śrīla Prabhupāda a legkiemelkedőbb dīkṣā-guru. You can just see different seminars given by senior devotees, GBC. Látjátok, hogy idősebb bakták mennyi szemináriumot tartottak, GBC tagok. By the way, we're doing the same system we did before. Ugyanazt a rendszert követjük, mint korábban. You'll see things in Hungarian and English. A diákon fogtok látni angol és magyar szöveget. When I read in English, then aloud, then you just follow to yourself in Hungarian. Hogyha valamit angolul felolvasok, akkor a magyart azt csak ti kövessétek párhuzamosan. And this phrase, preeminent dīkṣā-guru. Van ez a kifejezés, hogy a legkiemelkedőbb dīkṣā-guru. And this is really a very well-intentioned endeavor, initiative in order to clarify for future generations who Śrīla Prabhupāda is. És ez egy nagyon fontos erőfeszítés, kezdeményezés, hogy a következő generációk számára meghatározzuk, hogy ki is Śrīla Prabhupāda. Because as generations go on, Krishna says, Sakalineha Mahata, Yoga Nashta. So as time goes on, then the tendency is that things become distorted, broken. Mert ahogy jönnek új generációk, ahogy az idő halad előre, akkor ugye Krishna mondja, hogy az a dolgok természete, hogy tönkre mennek, szétesnek. Now one of these aspects of establishing the founder Acharya was to see what the relationship of current gurus is in relationship to him. Ennek a definíciónak az egyik aspektusa az volt, hogy határozzuk meg, hogy a dīkṣā-guruk kik ő Śrīla Prabhupāddal kapcsolatban. Because in the 46 years that Śrīla Prabhupāda has left this planet, 46 év alatt, hogy Śrīla Prabhupāda elhagyta ezt a bolygót, 2 generations, 2 generáció. who's younger than 46? Ki az, aki fiatalabb 46 évesnél? Don't put up your hand. So, that was before you were born. Tehát ez azelőtt volt, hogy megszülettetek. Anyway, I lost my train of thought. Happens a lot nowadays. Sokszor elvesztem a gondolataim vonalát. So this idea that it should be over that 46 years there's been a real history with the devotees who were giving initiation.
Ez alatt a 46 év alatt egy igazi történelem zajlott le azzal kapcsolatban azokkal a baktákkal, akik avattak. More gurus than I'd care to mention actually fell away from the practice of Krishna consciousness. Több guru, mint amennyit megemlítenék szívesen, hagyott fel a Krishna tudat gyakorlásával. And that really disturbed the faith of disciples. És ez nagyon nagy zavart keltett a tanítványok hitében. But actually ISKCON worldwide. És igazából az ISKCON-ban világszerte. And in one sense rightly so. És egy szempontból jogosan. So much so that in 1986-87 annyira, hogy 1986-ban, 87-ben there was a groundswell revolution volt egy forradalom coming from the ground up, lentről felfelé, which stopped what was at that time the zonal acharya system, ami véget vetett annak, amit akkor úgy hívtak, hogy a zóna ácsárya rendszer, and reconstituted the GBC body. És újra alapította a GBC testületet. Now I'm going to refer to that as well later on. Később fogok erre újra hivatkozni. It may be that we need a similar thing now also. Lehet, hogy most is egy hasonló dologra lenne Hare szükség. Krishna. Okay. But as at least my observation has been that sort of as a reaction to some of the negative history Tehát az én megfigyelésem az, hogy mint egy reakció a negatív történelemre, of Śrīla Prabhupāda's disciple gurus, Śrīla Prabhupāda tanítványainak, mint guruknak a történetére, which shouldn't overshadow the fantastic positive history as well. ami nem szabad, hogy árnyékot vessen a csodálatos pozitív történelemre. Én itt vagyok. And yet the efforts, subsequent efforts, I've seen really relativize over the period of just 2 generations, relativize the position of the dīkṣā-guru. És aztán az ezután jövő erőfeszítések relativizálták a dīkṣā-guru szerepét, And it's still going down. és még mindig ez megy lefelé. In other words, the role of dīkṣā-guru in the movement today. Tehát a dīkṣā-guru szerepe a mozgalomban ma. Long time ago, I don't know, 30 plus years ago, Hosszú ideje, több mint 30 éve, my godbrother Virabhahu Prabhu, he wrote this book on spiritual master. az Isten testvérem Virabhahu Prabhu írt egy könyvet a lelki tanítómesterről, Very much sticking by the definition of guru as given in Shastra. nagyon követte a sászrában lévő definíciót a gurúval And one of his kapcsolatban. expressions was that, the guru is being described as a monitor, És az egyik kifejezés az volt, hogy a guru, ő egy ilyen felügyelő diák, very soon to become a janitor. aki aztán nem sokára már csak egy gondnok szerepét fogja betölteni. Sounds like an appealing service. Nagyon vonzó szolgálatnak hangzik. So I'll mention just a few things which some of you may have never practiced or heard of. Fogok említeni egy pár dolgot, amit sokan lehet, hogy soha nem is gyakoroltatok, sőt, még nem is hallottatok róla. There was one time when there was on this windowsill, Volt egy idő, amikor itt az ablakpárkányon there were pictures of all the initiating gurus. ki voltak téve az avató lelki tanítómesterek képei, And before deity greeting, there was Guru Puja. és Diti Greeting előtt volt Guru Puja. Gurudev, Kripa, Bindudiya, and so on. Now there's no Guru Puja in the temple room. Most már nincs Guru Puja a templom szobában, In fact, there's no Guru Puja anywhere, sehol sincs Guru Puja. even if you move it somewhere else. Valahova elköltözött. One of the arguments was that not many devotees came.
Az egyik ok volt, hogy nem olyan sok bakta jött. And that may also be true as well. Ez is lehet, hogy igaz. Then of course, there's the idea that there shouldn't be spiritual masters shouldn't be described in any honorific terms in any public venue. Aztán volt ez, hogy a lelki tanítómesternek nem szabad semmilyen megtisztelő címet adni egy nyilvános helyen. In other words, guru should not be called His Divine Grace publicly. Tehát, hogy mondjuk egy gurut nem szabad azt mondani, hogy ő isteni kegyelme. And the discussion of which I've been personal witness of repeatedly, És aztán voltak beszélgetések, aminek újra és újra én is szemtanúja voltam, where the explicit statement is that even now the worship of gurus is still too high. ahol arról volt szó, hogy hát a guruk imádata még mindig túl magas, Devotees should become too overly excited about the spiritual master, ne legyenek a bakták annyira izgatottak így a lelki tanítómesterrel kapcsolatban, and we should bring it down to earth. és ezt kicsit így hozzuk lejjebb a földre. So what we're going to hear and discuss about is also a proposal that actually all gurus are simply monitor gurus. Tehát fogunk majd beszélni erről a javaslatról, hogy igazából minden guru csak olyan, mint egy ilyen diákfelügyelő. I don't know if you know what a monitor is. Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy mit jelent ez a kifejezés. When I was in grade school, we had that. Mikor én iskolába jártam, akkor volt ilyen. But it was mostly to keep the peace in the classroom when the teacher went out. Tehát igazából volt egy diák, akinek az volt a dolga, hogy ne legyen felfordulás az osztályteremben, amikor kiment a tanár. But for instance, Ashtavakramuni, or Jaimini Rishi, he had 100,000 disciples. One of great rishis had 100,000 disciples. Valamelyik nagy risinek volt 100 000 tanítványa, He was the one guru. és ő volt az egyetlen guru. So the way he taught is just the standard way in which authority is divided, for instance, in the army. És ő úgy tanított, ahogy például a hadseregben is az autoritás működik. He had 10 monitors, Volt 10 ilyen diákfelügyelője, who each had 10, akinek volt 10, who each had 10, akihez who tartozott each had 10, 10. akihez So the whole tartozott 10. pyramid system, Volt ez a piramis rendszer, where relatively more mature people took responsibility for another 10, érettebb személyek felelősséget vállaltak 10 másik személyre. all the way to the ground level. Egészen a legalsó szintig. They weren't guru, but they were just repeating and assisting what their guru said. Ők nem voltak guruk, csak ismételték és segítették, amit a gurujuk mondott. So what this does actually, of course, it becomes dharma. És akkor mit csinál ez? Ebből lesz a dharma. When devotees come, they see, well, this is the way it is. És hogyha jönnek a bakták, akkor azt látják, hogy hát ez így van. It's the astute devotee or devotees who read Prabhupada books carefully. Azok a bakták, akik gondosan olvassák Śrīla Prabhupāda könyveit, Or Prabhupada statements Prabhupád kijelentéseit, that come to the conclusion that there's something wrong here. These two things don't match up. ők rájönnek arra, hogy itt valami probléma van, kettő dolog nem passzol. What Prabhupada and Shastra says is somewhat different than what ISKCON is currently doing. Amit Prabhupád és a Shastra mondanak, az különbözik attól, mint amit az ISKCON csinál ma. So, well-meaning, but nonetheless, it is trampling on devotees' faith. Tehát jó a szándék, de közben összetörik a bakták hitét, It is against what Prabhupada and Shastra say. ellene megy annak, amit Śrīla Prabhupád és a Shastra mondanak. They don't talk about monitors, Nem beszélnek diákfelügyelőről, although in Easy Journey to Other Planets, Prabhupada does discuss that. habár van egy hely, ahol Prabhupád beszél erről, But I will come to that later. de majd erről később lesz szó. That was
65 years ago, 65 évvel ezelőtt volt. unmentioned since that time. Említettem azóta. Unmentioned since that time. Nem, Unmentioned. nem volt említve azóta. But it's very interesting that no matter how many resolutions the GBC passed, and they have passed many, De függetlenül attól, hogy hány határozatot hozott a GBC, és sok határozatot hozott, but no one's satisfied. senki sem elégedett. And one of the reasons is because these attempts are incomplete. És ennek az az oka, hogy ezek nem teljesek. There is now a real focus on getting devotees to read Prabhupada's books. És ez a hangsúly azon, hogy a bakták olvassák Prabhupád könyveit. Prabhupada said, if you want to know me, read my books. Prabhupád mondta, hogy ha meg akarsz ismerni, olvasd a könyveimet. And if we want to be close to Prabhupada, then sell Prabhupada's books. És hogyha Prabhupád közelébe akarunk lenni, akkor áruljuk Prabhupád könyveit. And establish Varnashram Dharma. És alapozzuk meg a Varnasrama dharmát. And preach to all varieties of people all over the world. És prédikáljunk a legkülönbözőbb embereknek világszerte. And so on. There are, unfortunately, other things in which ISKCON is really at a ebb. És vannak más dolgok is, amikkel kapcsolatban az ISKCON nagyon alacsony szinten áll. We are not distributing that many books globally. Globálisan nem osztunk olyan sok könyvet. Certain countries and certain pockets. Bizonyos országok, bizonyos helyeken. India. Vaisheshika Prabhu is really pushing and trying to encourage. Vaisheshika Prabhu nagyon nyomja és próbálja bátorítani. But the overall result is far, far away from what we did in Prabhupada's time. Az összeredmény nagyon messze van attól, mint amit Prabhupád idejében csináltunk. Far, far away from what we did even after Prabhupada's time. És nagyon messze van attól is, amit Prabhupád után csináltunk. So, I'm going to now read. Read a transcript of what this video was that I received. Most fel fogom olvasni, hogy mit hangzott el abban a videóban, amit kaptam. And then I'm going to quote certain sections of it. És aztán ebből fogok bizonyos részeket idézni. After I've read the whole thing. Miután az egészet felolvastam. And I'll respond to certain points that are being made. És reagálni fogok bizonyos kijelentésekre abból. Now, once you yourself read this, ha ti is elolvassátok, then and if you see problem with it, és ha láttok vele problémát, it's not everyone who sees problem with it. Nem mindenki gondolja, hogy van vele probléma. So I sent it to one disciple. Elküldtem egy tanítványomnak. And I said, what do you think? És megkérdeztem, hogy mit gondolsz. And they sent me back, said, oh, this is really wonderful. It's so pure. Visszaírta, hogy ez nagyon csodálatos, nagyon tiszta. So, no names in this presentation. Neveket nem fogok említeni az előadás során. But if you find the problems with it, de ha látsz benne problémát, then the response could be very, very simple. A válasz az lehetne nagyon-nagyon egyszerű. If you've read Prabhupada Lilamrita, hogyha olvasod a Prabhupád Lilamritát, and Prabhupada's other conversations, és Prabhupád más beszélgetéseit, very clear. Nagyon világos. What Prabhupada expected from as founder Acharya. Hogy Prabhupád mit várt ettől a kifejezéstől, hogy alapító ácsárja. Wherever his name is, ahol a neve van, underneath that, founder Acharya, His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Ott mindig jelenjen meg, hogy alapító ácsárja, ő isteni kegyelme A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupád. Books, magazines, over the sign on a temple. Könyvek, magazinok, a templomokon lévő feliratok. Anything that you print, write that has Prabhupada's name has to be there. Ha nyomtatunk, írunk valamit, akkor ha Prabhupád neve megjelenik, akkor ennek is ott kell lennie. And anything
where ISKCON is, És, underneath it has to say, Founder Acharya, His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta. és bárhol, ha kiírjuk, hogy ISKCON, akkor ott alatta meg kell, hogy jelenjen, hogy alapító ácsárja, ő Isteni kegyelme, A.C. Bhaktivedanta. That was it. Prabhupada had 12 years. Prabhupádnak 12 éve volt, Those were the main things that Prabhupada emphasized. és ez volt a fő dolog, amit Prabhupád hangsúlyozott. I'm just saying what a quick response could be, how you test it. Most csak azt mondom, hogy mi lehetne egy gyors válasz. Prabhupada said, everything is in my books. Prabhupád azt mondta, hogy minden benne van a könyveimben. Everything I wanted to say is in my books. Minden, amit el akartam mondani, benne van a könyveimben. What did he say about Founder Acharya in his books? Mit mondott az alapító ácsárjáról a könyvekben? Just go on folio and you can see. Nézd meg a Védabészt, és meglátod. Hardly anything at all. Alig mondott bármit But is. nothing like what you're going to hear. De semmi olyat, mint amit hallani fogtok. And Prabhupada said, and I've also told you everything. És Prabhupád azt is mondta, hogy elmondtam nektek mindent. Why, if it's such an important thing, why wouldn't Prabhupada tell us? Hogyha ez egy annyira fontos dolog, miért nem mondta volna nekünk Prabhupád? Anyone who knew Prabhupada knew that Prabhupada did not even leave details to the imagination. Hogyha valaki ismerte Prabhupádot, akkor nagyon jól tudja, hogy Prabhupád semmilyen részletet nem bízott a képzeletünkre. That was not how Prabhupada was. Prabhupada was meticulous. Prabhupád nagyon alapos volt. So, furthermore, look in Śrīmad Bhagavatam. Továbbá nézzük meg a Śrīmad Bhagavatamot. Talk about Founder Acharya. Beszél az alapító ácsárjáról? Look at any shastra. Nézd meg bármilyen sásztrát. Look at our previous acharyas. Nézd meg az előző ácsárjákat. Look at the writings of our original Founder Acharya. Nézzétek meg az eredeti alapító ácsárjánk I'll írásait. talk about him more, who's Rupa Goswami. Róla is fogunk beszélni, aki Rupa Goswami. Sri Chaitanya Manobhistam Stapitam Jena Bhutale. He is the Founder Acharya of the Krishna Consciousness Movement. Ő a Krishna tudatos mozgalom alapító ácsárjája. The whole Krishna Consciousness Movement, not just ISKCON, but Gaudiya Math and so on. Az egész Krishna tudatos mozgalomnak, nem csak az ISKCON-nak, de a Gaudiya Mathnak is, stb. I've never come across the word Founder Acharya in his writings. Sose találkoztam ezzel a kifejezéssel, hogy alapító ácsárja az írásaiban. Why not? Miért nem? Not that it's not important, Nem, mert nem fontos, but it's as important as the emphasis that Śrīla Prabhupāda gave. de annyira fontos, amennyire Śrīla Prabhupāda hangsúlyozta. And at that point, we could just now walk out and finished. És most itt véget is érhetne az előadás, és Because mehetnénk that's is. enough. Mert ez elég. If Prabhupada didn't say it, Ha Prabhupád nem mondta, if Acharyas didn't say ha it, az ácsárják nem mondták, if Shastra didn't say it, ha a sásztra nem mondta, why waste talking? akkor minek vesztegetjük az időt Okay. azzal, hogy beszélünk róla. So, let me read it. Hadd olvassam el. And so many of you know Śrīla Prabhupāda's disciple, whose name I won't mention. He teaches a course called Founder Acharya. And the basis of that course, one of the foundational principles, is that everyone has a fundamental relationship, a foundational relationship with Śrīla Prabhupāda. And then your relationship with your spiritual master is based on your relationship with Prabhupada, and your spiritual master is trying to help you deepen that relationship, come closer to Prabhupada. That's his service. And your deepest, most fundamental connection is with Śrīla Prabhupāda. And Śrīla Prabhupāda is the one who is taking us back to Godhead. And we, anyone who was a guru, is helping, assisting Prabhupada like a monitor in a class, assisting the professor doing his work, helping the students better understand what the professor taught. Student, teacher. I help you understand what the professor just spoke about. I'm not the professor, I'm assisting him. So I love the statement of such and such Prabhu. His answer to this question of how do I find a guru? How do I know? He said, the person who you feel is best at helping you connect with Prabhupada,
the person who you feel is best helping you come closer to Prabhupada, the person who you feel is best helping you understand Prabhupada, the person who you feel is helping you in your relationship, developing that relationship with Prabhupada, that is the person. So, if we say, this person inspires me, okay, that's good. But the person who's inspiring you should be inspiring you to come closer to Śrīla Prabhupāda. That is of essential importance in our practice of Krishna consciousness. So someone may ask you, who is your guru? And you would say, I am a follower of Śrīla Prabhupāda under the guidance of my dīkṣā-guru so-and-so. My dīkṣā-guru so-and-so, period. Remember, this is being spoken. Śrīla Prabhupāda is my Paramaguru, and I'm taking shelter of Śrīla Prabhupāda under the guidance of my dīkṣā-guru who is helping me. My dīkṣā-guru so-and-so is helping me in my relationship with Prabhupada. So that is of fundamental importance to you in your advancement in Krishna consciousness, and it's of fundamental importance for the workings of ISKCON, and fundamentally important for the unity of ISKCON. So whoever you hear from within ISKCON is just trying to explain to you what they've understood from Śrīla Prabhupāda. And any time Prabhupada was asked about guru, he said, well, guru means you've heard from your guru, but you have to have a guru first. You've heard from your guru, you live those teachings, you explain those teachings, you understand those teachings, you live them, and you explain them. That's your qualification. So when Prabhupada would be asked, who can be guru? He said, one who has heard. I heard well, Prabhupada said. I heard well, so I could speak well. So you're speaking, you're representing who? We're representing Śrīla Prabhupāda. That tied my mind in knots. And some people may say, what about the other acharyas? We can represent the other acharyas as we understand them through the teachings of Śrīla Prabhupāda. And sometimes there's a difference. And we can say, well, Prabhupada said this, Jiva Goswami said that, Prabhupada said this. So we understand Jiva Goswami through Śrīla Prabhupāda, and if there's some difference, the slight difference here or there, okay, but we are following Śrīla Prabhupāda. Our connection is with Śrīla Prabhupāda. This is how the Hare Krishna movement works. This is the unification of the Hare Krishna movement. We're all together trying to understand Prabhupada and trying to serve him, and then you, if you are a grand disciple of Śrīla Prabhupāda, then your job, even more so, is to understand Śrīla Prabhupāda and represent him, because for us as disciples, it's quite natural and quite easy to do that because we were living with Prabhupada. That's what we were doing during the whole time Prabhupada was here. And so after he left, it was just natural to continue representing him. But as generations go by, if the next generation doesn't properly or understand Prabhupada, then the next generation is going to be a little further away from Prabhupada, and the people they teach will be a little further away, and then each generation could be further away, and then it can become an organization of just independent gurus having the dominant position in the lives of their disciples, and Śrīla Prabhupada being a sideline figure, rather than, who are you? I'm a disciple of Prabhupada under the guidance of my dīkṣā-guru so-and-so. That's the way we want it. So when someone asks you, how do I choose a guru? Then you can tell them first, work on your relationship with Śrīla Prabhupāda, and then find the guru. Your guru is the one who most helps you, inspires you to more deeply connect with Śrīla Prabhupāda. Hare Krishna. It isn't that every word, statement in this transcript is wrong. Nem arról van szó, hogy ebben a szövegben minden kijelentés hibás. Some things are correct. Van, ami helyes. Some things are sort of correct and not correct. Van, ami egyszerre helyes is, meg nem is. In other words, the
emphasis doesn't quite work. A hangsúly nem olyan jó. And I think that if someone read this, it could be very clear whose disciple. I am Śrīla Prabhupāda's disciple. És hogyha valaki ezt elolvassa, akkor nagyon világos, hogy itt az áll, hogy én Śrīla Prabhupāda tanítványa vagyok. So this is Ritvik philosophy. Ez a ritvik filozófia. Aside from that, Emellett. soft Ritvik. Lágy ritvik. There's soft Ritvik and hard Ritvik. Van lágy ritvik és kemény vonalas ritvik. These are Jayadvaita Maharaj's terms. Ezek Jayadvaita Maharaj kifejezései. I think devotees may have seen we translated his book about the five-headed grasshopper on some planet somewhere. Five-headed? Grasshopper. Ja, vicces, láttátok ezt a könyvet az ötfejű tücsökről, amit le is fordítottunk magyarra. Soft means Prabhupada's your guru, but you have to get initiated by Prabhupada's representative. Tehát a lágy az azt jelenti, hogy Prabhupáda gurud, de Prabhupád képviselője fel kell, hogy avasson. And hard Ritvik is Prabhupada's your guru. Kemény vonalas ritvik pedig az, hogy Prabhupáda gurud. And we have some Ritvik who's initiating you on behalf of Prabhupada. És van egy ritvik, aki Prabhupád nevében avat fel téged. Anyway, I've spoken a lot about this. I'm not about to speak about it. Erről már sokat beszéltem, és most nem fogok. And when I exchanged with the speaker, és amikor az előadóval kommunikáltam, he admitted that, it sounded Ritviki. Elismerte, hogy van egy ilyen ritvik hangzása. But still, he said, well, aside from that, can we accept it? De azt mondta, hogy ezen túl elfogadható? And I said, no, not at all. És mondtam, hogy nem, egyáltalán nem. Okay, so let's start. Kezdjük el. He said, what is the qualification for being a guru? Azt kérdezte, hogy mi a képesítése annak, aki guru. So here we have a proposal for one specific criteria. Tehát ő egy konkrét kritériumot akart meghatározni. Everyone has a fundamental relationship, a foundational relationship with Śrīla Prabhupāda. Mindenkinek van egy alapvető, mindent megalapozó kapcsolata Śrīla Prabhupáddal. Yes. Igen. True. Igaz. There's more. Van több. In other words, we have more than that, but we have that. Tehát ennél több, amink van, de ez is van. I mean, I just need to, make a preface this by saying that, I am Śrīla Prabhupāda's disciple. Be kell tűznöm ide egy előszót, hogy én Śrīla Prabhupāda tanítványa vagyok. For the last 50 and more years, I've given my life to Prabhupada. Az elmúlt több mint 50 évben az életemet Śrīla Prabhupádnak adtam. So, in my mind, I'm not here to belittle Śrīla Prabhupāda. Tehát az én elmémben az van, hogy én nem azért vagyok itt, hogy Śrīla Prabhupádot lekicsinyítsem. I'm here to protect Prabhupada. Azért vagyok itt, hogy megvédjem Prabhupádot. And to protect Prabhupada's movement. És hogy megvédjem Prabhupád mozgalmát. About the things in the name of Śrīla Prabhupāda. Azoktól a dolgoktól, amik Śrīla Prabhupád nevében hangzanak. So, yes, and while I've had the honor of serving in the capacity of dīkṣā-guru, és a múltban volt lehetőségem szolgálni, mint dīkṣā-guru. I've tried to keep the balance between my own position and Śrīla Prabhupāda's position very clear. Mindig megpróbáltam nagyon világosan megtartani az egyensúlyt Śrīla Prabhupád helyzete és az én helyzetem között. And I think that there are enough lectures and seminars on record that prove the point that I'm not in any position where I'm trying to compete with Śrīla Prabhupāda. És azt hiszem, hogy elég leckét tartottam erről, és szemináriumot, amelyeknek a felvétele elérhető, ami bizonyítja azt, hogy semmiképpen sem akarom elvenni Śrīla Prabhupád helyzetét. No question about it. Prabhupada is the founder acharya. Nem kérdés, hogy Prabhupád az alapító ácsárja. What does it mean? Mit jelent? We have his deity in the temple room. Itt van a murti a templomszobában.
next 10,000 years, no one else will have their deity in the temple. A következő 10,000 évben senkinek nem lesz Because murti a templom he's the founder szobában, Acharya. mert ő az alapító And ácsárja. as founder Acharya, this was one of the things he didn't, as far as I know, he did not connect placing his deity in the temple room with founder Acharya. És amennyire én tudom, nem kapcsolt össze Prabhupád ezt a két dolgot, hogy elhelyezzük a murtiát a templomban, és hogy ő az alapító ácsárja. But this already happened in 76. De ez már 76-ban így volt. Started in Vrindavan, Vrindávonba kezdődött, and then we had all over the world. és aztán az egész világon ez lett. Sometimes on the altar as well. Volt, amikor az oltáron volt kis murti. We have daily Guru Puja to Śrīla Prabhupāda. Minden nap tartunk Guru Puját Śrīla Prabhupádnak. We have Śrīla Prabhupāda's name as founder Acharya everywhere. Śrīla Prabhupád neve, mint alapító ácsárja, mindenhol szerepel. You have to like brand. You have to brand that in your mind. Ezt így bele kell égetni az elmétekbe. When Śrīla Prabhupāda came to a temple and he saw ISKCON such and such. Amikor Śrīla Prabhupád eljött egy templomba, és ki volt írva, hogy ISKCON ez és ez, Radha Krishna temple. Radha Krishna templom, And his name wasn't there. és nem volt ott a neve, You didn't want to be within about 500 miles. nem akartál 500 mérföldes körzetébe lenni. If anyone has this idea that Śrīla Prabhupāda was a nice, happy old man who always smiled at everybody and patted everyone on the head, you don't know Śrīla Prabhupāda. Hogyha az a képet Śrīla Prabhupádról, hogy egy olyan nagyon kedves, mosolygós, barátságos ember volt, aki mindenkit csak hátba veregetett, akkor nem tudjátok, hogy ki volt Śrīla Prabhupád. Prabhupada was very small, Prabhupád picike volt, but he had disciples that were very big. de voltak tanítványai, akik nagyon nagyok voltak. And when Prabhupada got upset with those disciples, És ha Prabhupád megharagudott rájuk, they sort of like melted into the ground. akkor ők így belesüllyedtek a földbe. It was a very purifying experience. Nagyon tisztító tapasztalat volt. Prabhupada's books are the law books. That's what Prabhupada said. My books are the law books for the next 10,000 years. Prabhupád könyvei a törvénykönyvek. Ezt Prabhupád mondta, hogy az én könyveim a törvénykönyvek a következő 10,000 évre. Which is interesting because when you talk about law books, you talk about a society. Ez érdekes, mert hogyha törvénykönyvről beszélünk, akkor társadalomról beszélünk. And that society is not just the institution of ISKCON, És ez a társadalom, ez nem csak az ISKCON intézménye, but it's actually a larger Varnashram society has a law book. hanem egy nagyobb varnásrama társadalomnak van törvénykönyve. Just like we have Manu Samhita is a law book. Mint hogy van a Manu Samhita, ami egy törvénykönyv. So now Prabhupada says, my books are the law books. És most Prabhupád azt mondta, hogy a könyveim a törvénykönyvek. Śrīla Prabhupada also set the example of what a guru is and how he behaves and everything. És Prabhupád példát állított abban a tekintetben is, hogy milyen egy ideális guru, hogyan viselkedik mindenben. He's the template in many, many ways. Ő a minta minden tekintetben. Prabhupada is very important. He established the parameters for preaching. És nagyon fontos, hogy Prabhupád határozta meg a prédikálásnak a paramétereit. Book distribution is not obsolete, as some people say. A könyvosztás nem egy kihalt dolog, mint ahogy ezt van, akik mondják. Prabhupada was taking his last breath. He was saying, you give me life by selling my books. Az utolsó lélegzetével is azt mondta Prabhupád, hogy azzal tartotok életben, hogy osztjátok a könyveimet. As difficult or as much of a challenge it is for us, Prabhupada said, the undone 50% of my mission is to establish Varnashram. És amennyire kihívás nekünk ezt elfogadni, Prabhupád azt mondta, hogy a misszióm 50% befejezetlen része a varnásrama megalapítása. Where is it in ISKCON after 50 years? Hol van az ISKCON-ban 50 év után? Where is it defined? Hol van meghatározva? Where is it in the GBC
Hol van a resolutions. GBC határozatokban? So, it's a good thing I'm not on the GBC anymore. Jó, hogy már nem vagyok a GBC tagja. But, Hare Krishna. And I already mentioned that as far as the emphasis of Founder Acharya, what was it that Śrīla Prabhupāda personally expected from us? És ezt már említettem, hogy az alapító ácsárja helyzettel kapcsolatban mi volt az, amit Śrīla Prabhupāda elvárt tőlünk? I told you, wherever ISKCON is, you have to have Founder Acharya. Ahol az ISKCON megjelenik, ott kell, hogy legyen az alapító Wherever ácsárja. his name is, it has to be Founder Acharya. Ahol a neve megjelenik, ott kell, hogy legyen, hogy alapító ácsárja. So, he didn't say more. Többet nem mondott? Why didn't he say more? Miért nem? If there's a need for more, why didn't he say more? Hogyha többre lenne szükség, miért nem mondott volna többet? And we'll come to this. Why, as in this statement, why, if Prabhupada is a person who's taking everyone back to Godhead for the next 10,000 years, that's a far out thing. Tehát volt itt ez a kijelentés, hogy a következő 10,000 éven keresztül Prabhupád visz mindenkit vissza Istenhez. Hát ez egy nagyon különleges dolog. Why did he never, ever say that? Miért nem mondott soha ilyet Prabhupád? Prabhupada didn't leave things out. Prabhupád nem hagyott ki dolgokat. He was very astute. Nagyon pontos volt. And as I've said, neither Shastra nor Acharyas said any more. És ahogy említettem, se a sásztra, se az ácsárják nem mondtak többet. And about Rupa Goswami, what do we say? What do we do? És mit mondunk Rupa Goswamival kapcsolatban, mit csinálunk? You know, he's lucky if he gets a mention after Mangalartik at his appearance or disappearance. Szerencsénk van, hogyha a megjelenési napján a Mangala árati után egyáltalán megemlítik. Is anyone at fault? Ez valakinek a hibája? Well, Śrīla Prabhupāda didn't seem to think so. És úgy tűnik, hogy Śrīla Prabhupāda nem gondolta, hogy az. Didn't have a specific big feast on Rupa Goswami's appearance day. Nem csinált külön lakomát Rupa Goswami megjelenési napján. Why? Miért? Okay, then he continues. És aztán így folytatja. Your relationship with your spiritual master is based on your relationship with Prabhupada. A lelki tanítómestereddel való kapcsolatod a Prabhupáddal való kapcsolatodon alapul. Well, yes and no. Igen és nem. It's not exclusively that that's the relationship which here it's made to sound. Nem kizárólag ez a kapcsolat, mint ahogy itt hangzik. There are different parts to this connection with Prabhupada. Több része van annak, hogy mi a kapcsolat Prabhupáddal. Prabhupada is a link in the disciplic succession. Prabhupád egy láncszem a tanítványi láncolatban. And we are all links. És mi is mind láncszemek vagyunk. I'm a link that's connected to Prabhupada. Én egy láncszem vagyok, ami kapcsolódik Prabhupádhoz. Gaur Krishna is a link that's connected to me. Gaura Krishna egy láncszem, ami kapcsolódik hozzám. His disciples will be a link that's connected to him. Az ő tanítványai hozzá fognak Their kapcsolódni. disciples, Azoknak a tanítványai. evam parampara praptam. That's how it goes. Így megy. So as long as my guru is connected to the parampara, I have a link with Prabhupada. Tehát amennyiben az én gurum kapcsolódik a paramparához, akkor kapcsolatban állok Prabhupáddal. But if my guru falls away, Hogyha a gurum leesik, then from the point of view of the parampara, it is broken. akkor a paramparás szempontjából megszakad a kapcsolat. Evam parampara praptam imam rajarsyo vidhusa kalineha mahata yogo nashta parampapa. It is, Krishna says, it's broken. That's why I'm coming. Krishna mondja, hogy megszakad, ezért jövök. I'm coming to reestablish it. Azért jövök, hogy visszaállítsam. If it doesn't matter, you have a relationship anyway, why does Krishna have to come and reestablish it? Hogyha úgyis megvan a kapcsolatod, akkor miért kellene Krishnának eljönnie, hogy újra létrehozza? There's certainly another part of the connection. De van egy másik része is a kapcsolatnak. Those people who have faith in Śrīla Prabhupāda, who study what Prabhupada says, Akiknek van hite Prabhupádban, és akik tanulmányozzák, amiket Prabhupád mond, they have a relationship with Śrīla Prabhupāda. azoknak van kapcsolata Śrīla Prabhupáddal. But the relationship is
not necessarily complete. De a kapcsolat nem feltétlen teljes. You know, when it comes to being followers of Rupa Goswami, Amikor arról beszélünk, hogy valaki Rupa Goswami követője, Prabhupada has told us that therefore Gaudiya Vaishnavas are known as Rupanugas. Prabhupád mondta, hogy a Gaudiya Vaisnavákat ezért úgy ismerik, hogy Rupánugák. Now we've sometimes used or coined the phrase and used the phrase of Prabhupada-nuga. Létrehoztuk ezt a kifejezést, használjuk is, hogy valaki Prabhupáda-nuga. It's a good question. Are we Prabhupada-nugas or Rupanugas? Ez egy jó kérdés, hogy mi Prabhupáda-nugák vagy Rupanugák vagyunk. If we're Prabhupada-nugas, all other Gaudiyas are out. Hogyha mi Prabhupáda-nugák vagyunk, ebből minden más Gaudiya kimarad. We're disconnected from the rest of our parampara. Nem vagyunk kapcsolatban a parampara többi részével. If we're Rupanugas, then the connection is there. Hogyha Rupanugák vagyunk, akkor ott van a kapcsolat. Which should be there. Ott kell, hogy legyen a kapcsolat. Obviously, it's not. De nyilván nincs ott. So, a connection with Śrīla Prabhupāda is dependent on your connection with your guru. Tehát a Śrīla Prabhupāddal való kapcsolatod függ a guruddal való kapcsolatodon, To make it complete. hogy teljes legyen. And you have a relationship with Śrīla Prabhupāda, És van egy kapcsolatod Śrīla but Prabhupáddal, it can't be something that's exclusive of spiritual master. de ez nem zárhatja ki a lelki tanítómester. Your spiritual master is trying to help you deepen that relationship and come closer to Prabhupada. This is the next point. Következő, a lelki tanítómestered próbál segíteni neked elmélyíteni ezt a kapcsolatot, közelebb kerülni Prabhupádhoz. Correct. That's part of his service. Helyes, ez a szolgálatának a része. We come closer to the founder Acharya how? Hogyan kerülünk közelebb az alapító ácsárjához? Read my books. Olvassátok a könyveimet. Prabhupada didn't say, you'll come closer to me if you think of me as the founder Acharya. Prabhupád nem azt mondta, hogy akkor leszel közel hozzám, hogyha úgy gondolsz rám, hogy én vagyok az alapító ácsárja. Read my books. Olvasd a könyveimet. It is a fact that many devotees do not read Prabhupada's books, but to speak of study them. Tény, hogy sok bakta nem olvassa Prabhupád könyveit, nem beszélve arról, hogy tanulmányoznák. Listen to Prabhupada's recordings. Hallgassátok Prabhupád hangfelvételeit. So when you do that, the result is that you will know what direction ISKCON should be going in. Hogyha ezt teszed, akkor tudod, hogy milyen irányba kellene tartania az ISKCON-nak. You will know what is required of devotees, of gurus. Tudni fogjátok, hogy mi az, amit a baktáktól elvárható, guruktól You elvárható. can confirm standards. A standardeket meg tudod állapítani. Go back to this point. Your spiritual master is trying to help you deepen that relationship to come closer to Prabhupada. Térjünk vissza erre a kijelentésre, hogy a lelki tanítómestered próbál segíteni neked elmélyíteni ezt a kapcsolatot, közelebb kerülni Prabhupádhoz. What did Prabhupada say? Mit mondott Prabhupád? What's the guru's first responsibility? Mi a guru elsődleges felelőssége? Someone? Valaki? Huh? Bring back the disciple to Godhead. No. Visszavinni a tanítványt Istenhez. Nem. No. To repeat what they've heard, ismételni, amit I mean, these are hallottak. correct, but in relationship to this, Ezek helyesek, de ezzel kapcsolatban what's he trying to do? mit próbál csinálni? Spiritual master is trying to help you to do deepen your relationship. Huh? Krishna. Ja, a lelki tanítómester a Krishnával való kapcsolatot akarja elmélyíteni. This is the Krishna consciousness movement. Ez a Krishna tudatos mozgalom. And it is not the Prabhupada consciousness Ez movement. nem a Prabhupád tudatos mozgalom. It is the Krishna consciousness movement. Ez a Krishna tudatos mozgalom. Prabhupada was very wary when the GBC came to him about writing his biography. Prabhupád nagyon óvatos volt, amikor a GBC megközelítette őt, hogy írnának egy életrajzot róla. So why do you need that? Miért? Our business is to
print books about Krishna. Azt mondta, hogy miért kellene ez. A mi dolgunk az, hogy Krishnáról nyomtassunk könyveket. And when the devotees convinced Prabhupada that by reading of his life and his teachings, people would become more interested in Krishna consciousness than he. És amikor a bakták meggyőzték Prabhupádot róla, hogyha van egy könyv az ő életéről, a tanításairól, akkor ez másokat közelebb fog hozni Krishnához, akkor engedte. So that was Śrīla Prabhupāda. Ez volt Śrīla Prabhupāda. Krishna. In what I read, I don't think the word Krishna is there. És abban, amit felolvastam, abban nem szerepel a Krishna szó. So listen to Prabhupada's recordings. You have to listen to Śrīla Prabhupada's recordings. Hallgassátok Prabhupád hangfelvételeit, kell hallgatni. So yes, the Guru's business is to bring you closer to Krishna, to bring you closer to Balaram, to bring you closer to Srimati Radharani, to bring you closer to Acharyas. Tehát a gurunak ez a dolga, hogy közelebb vigyen Krishnához, Balarámhoz, Srimati Radharanihoz, az ácsárjákhoz. And to who else? És még kihez? To his Guru. Az ő gurujához. Because he's the previous link. Mert ő az előző láncszem. So a question here comes up, who comes first? Tehát itt felmerül ez a kérdés, hogy akkor ki van először? Prabhupada or Krishna? Prabhupád vagy Krishna? It's a Krishna consciousness movement. Ez a Krishna tudatos mozgalom. That's a whole discussion. Ez egy külön téma. Next. Következő. And your deepest, most fundamental connection is with Śrīla Prabhupāda. A legmélyebb, legalapvetőbb kapcsolatotok Śrīla Prabhupáddal van. Absolutely not. Abszolút nem. What is it? Kivel van? Yasyadeve parabhaktir tatadeve tataguru. Tatadeve tataguru. Prabhupada said, equal faith in Guru and Krishna. Prabhupád azt mondja, hogy ugyanolyan hited legyen a Gurudban és Krishnában. Now you could say, well, I mean, there was seriously one senior devotee who said that wherever Prabhupada mentions Guru in his writings, he's talking about himself. Volt egy idősebb bakta, aki szó szerint ezt mondta, hogy mindig, amikor Prabhupád a Guru szót használja a könyveiben, akkor ő magáról beszél. Even if you accept that, but you can't say that Srimad Bhagavatam is talking about Śrīla Prabhupāda. Még hogyha ezt el is fogadod, nem mondhatod azt, hogy a Srimad Bhagavatam Prabhupádról beszél. Or Shruti tasmad guru prapadyeta jignasu shreya uttama. So, anyway, and that's what Prabhupada taught us. És Prabhupád ezt tanította nekünk. This is what Prabhupada taught. Ez az, amit Prabhupád tanított. So, moreover, when you say your deepest and most fundamental connection, És amikor itt az áll, hogy a legmélyebb, legalapvetőbb kapcsolat, you're talking about faith. akkor hitről beszélsz. You can't say who to have faith in. Nem lehet előírni, hogy kibe legyen valakinek hite. As I mentioned earlier, we dismantled the zonal acharya guru system for its main flaw. És ahogy említettem, ezt a zóna ácsárja guru rendszert emiatt a hibája miatt semmisítettük meg. Not because it was wrong. Nem azért, mert rossz volt. When Prabhupada was asked, Prabhupada, who should they take initiation from? Amikor Prabhupádot megkérdezték, hogy kitől fogadjon el valaki avatást, The person who is nearest. akkor azt mondta, hogy hát aki a legközelebb van hozzád. That's what Prabhupada said. Ezt mondta Prabhupád. But if you force people, De hogyha ráerőlteted valakire, you can't force someone. nem lehet valakit kényszeríteni, This is your guru. hogy ez a te gurud. It has to be a natural thing. Ez egy természetes dolog kell, hogy Guru legyen. Krishna Prasade Pai Bhakti Lata Bij. So you can't legislate faith in the zonal acharya in this way. Tehát nem lehet itt törvénybe iktatni a hitet, mint a zóna The ácsárja. deepest, most fundamental connection may be with the guru. A legmélyebb, legalapvetőbb kapcsolat ez a guruddal lesz. Maybe. Lehet. Maybe with a Shiksha guru. De lehet egy Siksa guruval. Maybe with Prabhupada. Lehet Prabhupáddal. It may be so many. Annyi minden lehet. But I remember having one
godbrother, very in the UK. He used to make the best samosas in large quantities. Van egy angliai istentestvérem, aki a legjobb szamószát készítette, amikor ilyen nagyban főztek. And once when we were talking, he was telling me, you know, I really, aside from my relationship with Śrīla Prabhupāda and how much I love him, I really feel closest to Bhaktivinoda Thakur. És ő mondta nekem, hogy hát amennyire szeretem Śrīla Prabhupādot, vagy még kapcsolatom van vele, a legközelebb én Bhaktivinoda Thakurhoz érzem magam. What do you say? It's wrong. You know, Nem lehet azt mondani, hogy ez rossz. because you have the deepest relationship. Anyway, Mert vele érez egy mély kapcsolatot. that's him. Ez ő. I'm not. And personally, that's why I've always had a problem with this preeminent dīkṣā-guru. És ez a problémám ezzel a kifejezéssel, hogy a legkiemelkedőbb dīkṣā-guru. Prabhupada didn't say. Prabhupád ezt nem mondta. And who's to say who your preeminent dīkṣā-guru is? És ki mondhatja meg, hogy neked ki a legkiemelkedőbb dīkṣā-gurud? Who's to tell you who it is? És ki az, aki megmondhatja ezt neked, hogy ez ki legyen? So Prabhupada was very clear. We are not a personality cult. Prabhupád nagyon világosan hangsúlyozta ezt, hogy mi nem vagyunk személyi kultusz. We are the Krishna consciousness movement. Mi a Krishna tudatos mozgalom vagyunk. So deepest, most fundamental relationship is with Śrīla Prabhupāda. Tehát itt az áll, hogy a legmélyebb, legalapvetőbb kapcsolat Śrīla Prabhupáddal There's a van. very simple, logical error in the statement. Ebben a kijelentésben van egy nagyon egyszerű logikai hiba. If Śrīla Prabhupāda, if Yasyadevi Prabhaktir, so equal faith in Guru and Krishna. Egyforma hit legyen a Guruban és Krishnában. So equal faith in Prabhupada and Krishna. Egyforma hit legyen Prabhupádban és Krishnában. And Yasyadevi Prabhaktir, Tatadevi, Guru, okay. And equal faith in Guru, dīkṣā-guru and Krishna. És ugyanolyan hit legyen a dīkṣā-guruban, mint Krishnában. That means your faith can be equal to Śrīla Prabhupāda and to your dīkṣā-guru. Ez azt jelenti, hogy a hited lehet ugyanolyan Śrīla Prabhupádban és a dīkṣā-gurudban. You follow that? It's just, if A equals B, Ha A egyenlő B-vel, and B equals C, és B egyenlő B C-vel, is Krishna, a B Krishna, A is Prabhupada, A Prabhupád, C is a C a dīkṣā-guru, dīkṣā-guru, and they're all equal, és ők mind egyenlőek, then A equals C. akkor A egyenlő C-vel. Then you can have, if you can have a deep fundamental relationship with Śrīla Prabhupāda, you can have an equally deep fundamental relationship with your own dīkṣā-guru. Ha lehet mély alapvető kapcsolatot Śrīla Prabhupáddal, lehet ugyanígy mély alapvető kapcsolatot a dīkṣā-guruddal. Overall, in both his philosophy and this idea of, chastening the dīkṣā-gurus, Ebben az egész elképzelésben, vagy filozófiában, ahogy így próbáljuk a dīkṣā-gurukat így lecsökkenteni. in which they have big vyasa pujas, Nagy vyasa púdzsák vannak. and that's true. Ez igaz. We do have big vyasa pujas. Vannak nagy vyasa púdzsák. And for Śrīla Prabhupāda, in the beginning, we didn't even know what a vyasa puja was. Śrīla Prabhupádnak hát eleinte nem is tudtuk, hogy mi az a vyasa púdzsa. So I think in the last 2 years, at least where I was, we sort of made it into a very major event. Az utóbbi 2 évben legalább, ahol én voltam, igazi nagy eseményt csináltunk belőle. I think I mentioned that before, when Prabhupada's Vyasa Puja was there, and Prabhupada asked devotees, where's the flowers to make flower offerings? So he said, where's the pushpa? Talán emlékeztek rá, hogy már említettem ezt, hogy amikor volt a Prabhupád Vyasa Puja felajánlás, és akkor Prabhupád kérdezte a baktákat, hogy hol van a virág, hol van a puspa felajánlás. When Prabhupada was getting angry, I mean, you could see it. Amikor Prabhupád kezdett dühös lenni, ez látszott rajta.
face would start to quiver, his hand would start to Az shake. arca remegni kezdett, a keze remegni kezdett. Anyway, so the devotee between the kirtan and that he was in such anxiety, worrying what Prabhupada's getting upset, he misunderstood Prabhupada. És akkor, ahogy Prabhupád ezt mondta, akkor a kirtan között, és hogy próbálta érteni, hogy mit mondott Prabhupád, annyira aggódni kezdett, hogy félreértette, hogy mit mond Prabhupád. So he didn't understand flower petals, pushpa. Nem úgy értette, hogy virágszirmat akar Prabhupád, mint puspa. He thought Śrīla Prabhupāda wanted pushpan rice. Azt gondolt, hogy puspan rizst akar Prabhupád. So he ran in the kitchen, Beszaladt a konyhába, cooked up a big plate of pushpan rice, és egy nagy tál puspan rizst főzött, and came back és visszajött, and held the plate in front of és Prabhupada. Prabhupád elé tartotta a tálat. Prabhupada was just disgusted. He was just, don't know anything. Prabhupád ilyen undorral nézett, hogy nem értetek semmit. We didn't know Nem tudtunk anything. semmit. Tényleg So, nem tudtunk semmit. yes, we should have had big, all day long festival for Śrīla Prabhupāda. Kellett volna egész napos, hosszú fesztivált tartanunk Śrīla Prabhupádnak. But that doesn't mean that having one day a year where the disciple is able to worship his guru is such a grave offense. De ez nem jelenti azt, hogy ha van egy nap az évben, amikor a tanítvány tudja imádni a lelki tanítómesterét, ez egy sértés. So I'm just mentioning a few things that are irresolvable when you start thinking this way. Említek egy pár dolgot, ami ilyen feloldhatatlan, hogyha így gondolkozol. When you're chanting Guru Gayatri, who are you meditating on? Amikor a Guru Gayatrit énekled, akkor kin meditálsz. When we sing Samsara Dava Nalalita Loka, who are you thinking about? Amikor énekled ezt, akkor kire gondolsz? Vande Guru Sri Charanarvindam. Do we have some mind police that prohibit you from thinking about your guru? Van valami elmerendőrség, ami megakadályozza azt, hogy a gurudra gondolj? Sakshat Hari Tvena. What does Sakshat Hari mean? Mit jelent ez, hogy Sakshat Hari? He's as good as God. Olyan, mint Isten. What are you going to do with that? Mit kezdesz ezzel? Gurudev Kripa Vindudiya. So does that song mean that the Gurudev can only give you one drop of kripa? Ez a dal azt jelenteni, hogy Gurudev csak egy cseppnyi kripát tud neked adni? Can he give you kripa at all? Tud-e egyáltalán neked kripát adni? So what does Shastra say? Mit mond a Shastra? Yasya Deve Parabhaktir Tata Deve Tata Guru. One should know the Acharya as myself and never disrespect him in any way. One should not envy him, thinking him an ordinary man, for he is the representative of all the demigods. This is Srimad Bhagavatam. Ez a Srimad Bhagavatamból van. This is Krishna talking Itt Krishna beszél. 5,000 years ago to Uddhava. 5000 évvel ezelőtt Udavához. He's not talking about the founder Acharya of ISKCON as the founder Acharya. Nem az ISKCON alapító ácsárjáról beszél, mint alapító ácsárja. He's talking about Śrīla Prabhupāda as a guru. Śrīla Prabhupádról, mint gururól beszél. Anyone who preceded him and anyone who succeeds him as guru. Mindazokról, akik őt megelőzték, és mindazokról, akik utána jönnek. And Śrīla Prabhupāda talked a lot about thinking him an ordinary man. És Śrīla Prabhupád beszélt erről, hogy közönséges embernek tekinteni őt. May look like an ordinary man. Lehet, hogy úgy néz ki valaki, mint egy közönséges ember. Prabhupada said only a few hundred people knew who Krishna was. Prabhupád mondta, hogy csak néhány százan tudták, hogy ki is Krishna. Well, they thought he was an ordinary man. Azt gondolták, hogy ő is egy közönséges ember. Well, if God can look like an ordinary man, certainly anyone can look like an ordinary Hogyha man. Isten tud úgy kinézni, mint egy közönséges ember, akkor nyilván mindenki tud úgy kinézni. And, if it wasn't for this statement, I would have to also think, well, I'm also an ordinary man. És hogyha nem lenne ott ez a kijelentés, akkor nekem is azt kellene gondolnom, hogy én is egy But közönséges that's ember not what vagyok. Shastra says. De a Shastra nem ezt mondja. Prabhupada quotes further.
Aztán Prabhupád idézi ezt is. My dear king, a disciple has to accept the spiritual master not only as spiritual master, but also as the representative of the Supreme Personality of Godhead and the Supersoul. In other words, the disciple should accept the spiritual master as God, because he's the external manifestation of Krishna. So, does this mean that, Prabhupada is the full manifestation of Krishna? Ez azt jelenti, hogy Prabhupád Krishna teljes megnyilvánulása? And others who come as gurus, they're like a little manifestation of Krishna? És mások, akik jönnek, mint guruk, ők meg Krishnának valami kicsi megnyilvánulásai? Or partial manifestation of Krishna? Részleges But that's megnyilvánulásai? not what Shastra says. Nem ezt mondja a Shastra. Okay, and I'll just conclude with these quotes. Befejezem ezeket az idézeteket. This is, what do devotees do with the meditation on the spiritual master? Mit kezdenek a bakták a lelki tanítómesteren való As meditációkkal? one of Lord Chaitanya's associates. Mint az Úr Chaitanya társa a lelki Now, for tanítómester. those who do Atma Dhyan, Guru Dhyan before they do puja, then they meditate on the spiritual master sitting at the feet of the Panchatattva. Azok, akik csinálnak puját, ők ugye van ez az átmagyán, gurugyán, meditálnak a lelki tanítómesteren, ahogy a Panchatattva lábainál ül. What is it, a dream or something? Ez mi? Ez egy álom? Why should we be meditating on the Guru at the feet of the Panchatattva? Miért ne meditálnánk a gurun a Panchatattva lábainál? Or this way. This Vagy is in Smaran meditation. Ez a smarana meditáció. The Guru is as radiant and cooling as 10,000 moons. His beautiful hands display the mudras of benediction and awarding fearlessness. He wears white cloth and is decorated with chandan and a transcendental white garland. He has a very happy face, is peaceful, and delights in his bhajan. He has a Satchit Ananda form, readily gives his blessings, and has lotus eyes. He is very handsome, with 2 arms and a golden complexion, and is radiant with youth, kaish, or age. He is very faithfully follows his Gurugan, beginning with Śrīla Rupa Goswami, and is very eager to serve the Lord. In this way, with a pure mind, the sadhaka shall meditate on his Gurudev. This is a meditation on the spiritual master as the eternal associate of Chaitanya Mahaprabhu in Svetadvip. Itt úgy meditál az ember a lelki tanítómesterén, mint aki az Úr Chaitanya örök társa Svetadvipán. Okay, now the next one I already expressed serious problem with. A következővel kapcsolatban igazából Śrīla Prabhupāda is the one who's taking us back to Godhead. Śrīla Prabhupāda az, aki visszavisz minket Istenhez. Now, I can't agree with that. Ezzel nem tudok egyetérteni. As a legislated thing that, for the next 10,000 years of ISKCON's existence, De nincs ez a törvény, hogy akkor a következő 10,000 évben az ISKCON-ban ez lesz. that this is how everyone's going back to God. Hogy mindenki így fog visszamenni Istenhez. I'm going to qualify what I say. It's by no means that Śrīla Prabhupāda can't take you back to Godhead. És kifejtem ezt, amit mondtam, tehát nem azt mondom, hogy Śrīla Prabhupāda nem tud visszavinni Istenhez, Or that he won't take some devotees back to God. vagy hogy nem lesznek olyan bakták, akiket Śrīla Prabhupāda visz vissza Istenhez, But he never said this. de ő soha nem mondta ezt. Why not? Miért nem? He never said, I'm the person who's going to take you back to Godhead Sosem mondta azt, hogy én vagyok az, aki vissza fog vinni Istenhez for the next 10,000 a years. következő 10,000 évig. He told his disciples he's going to do that A tanítványainak mondta, hogy ezt teszi, if they follow him. ha követik őt. So let me preface this by saying that there's no Gaudiya who's seen this philosophy and its further expansion Nincs egy olyan Gaudiya, aki ha látja ezt a filozófiát és ennek a fejleményeit, and what you've heard right in the very beginning, that there's an entire course on Founderacharya. és amit az elején hallottatok, hogy van egy egész kurzus az alapító ácsárjáról. Anyway, but this type of there's certain things I can't say in connection with Prabhupada, so it's very hard to express it. Vannak dolgok, amiket nem mondhatok Śrīla Prabhupáddal kapcsolatban, így nehéz kifejezni magam.
not right definition of who Śrīla Prabhupāda is. Ez nem egy megfelelő definíciója annak, hogy ki Śrīla Prabhupád. No one agrees. Senki sem ért ezzel No egyet. Gaudiya Mat agrees with any of this. Semmilyen Gaudiya Mát nem ért egyet ebből semmivel. Okay, supposedly, and one example that's brought up is that in the Ramanuja Sampradaya, that the current members of Ramanujacharya have that philosophy. Ramanuja is the deliverer. A Ramanuja Sampradájában van ez a filozófia, hogy a mostani tagjait a Ramanuja Sampradájának Ramanuja fogja megmenteni. But Śrīla Prabhupāda didn't say that. Śrīla Prabhupád nem mondta ezt. Not about Ramanuja, about himself. Nem, hogy Ramanujáról, hanem magáról. And interestingly, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur very much liked the philosophy of the Sri Sampradaya. És érdekes, hogy Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur nagyon szerette a Sri Sampradaya filozófiáját. And although he was the founder of the Gaudiya Mat, És ha bár ő volt a Gaudiya Mát alapítója, he never introduced this aspect of their philosophy. ő sose vezette be a filozófiának ezt az aspektusát. Although he did bring in a lot of things. De sok mindent átvett. So, Prabhupada didn't say. And when Prabhupád nem mondott ilyet. And when Prabhupada doesn't say, then at least we need to really reflect. És hogyha Prabhupád nem mond valamit, akkor legalább el kell gondolkodnunk. Now, just a few days ago, I was asking devotees, what does it mean that someone's taking you back to Godhead? Néhány napja megkérdeztem egy pár baktától, hogy mit jelent az, hogy valaki visszavisz téged Istenhez. Gauramani Prabhu. What does it mean that someone's taking back to Godhead? Gauramani Prabhu, mit jelent az, hogy valaki visszavisz téged Istenhez? We say it a lot. Sokat mondjuk, What does it mean? de mit jelent? You have to think about it. It's not like black and white. Gondolkodni kell rajta, ugye? Nem I mean, fekete-fehér. it is black and white, but we just use it as this statement. Vagyis fekete-fehér, de csak így használjuk, mint egy ilyen mondás. And yet, when I asked a lot of devotees, there was only like one or two who could give me the answer. És amikor megkérdeztem baktákat, akkor csak egy vagy kettő tudott helyesen válaszolni. So, when you receive the instructions of devotional service on how to go back home, back to Godhead. Amikor megkapod a tanítást azzal kapcsolatban, hogy mit kell csinálnod ahhoz, hogy visszamenjél Istenhez. Just like, what's the Bhakti Lata Bij? Mint hogy mi az a Bhakti Lata Bija. It's the instructions that you first received that are instilled in your heart. Ezek az utasítások, amik először a szívedbe kerülnek. So, transcendental knowledge, divya jnana, yathoda haryat kuryat papasisam. So this is what dīkṣā is. Tehát transzcendentális tudás, ez a dīkṣā. Rupa Goswami says, divya jnana yathoda haryat. He says that yes, transcendental knowledge, when injecting transcendental knowledge into the heart of the disciple, that is dīkṣā. Tehát a dīkṣā az valójában a transzcendentális tudás átadása a tanítvány szívébe. Every day we're singing, divya jnana riddhe prakashita. Minden nap énekeljük ezt. So the person who's giving us divya jnana. Tehát az a személy, aki divya gyánt ad And nekem. ultimately, what's divya jnana? És végső soron mi ez a divya gyána? So Chakravarti Thakur comments that divya jnana is to know your swarup. És Chakravarti Thakur megjegyzi, hogy a divya gyán azt jelenti, hogy megtudod, hogy mi a szvarupád. So taking you back to Godhead means that you're receiving instructions. Tehát az, hogy valaki visszavisz téged Istenhez, azt jelenti, hogy tanít téged. And sure, we're receiving Prabhupada's És instructions. persze, hogy Śrīla Prabhupāda is tanít minket. And there may be certain details in which Prabhupada's instructions differ, És lehet, hogy vannak olyan részletek, amikben Prabhupád utasításai eltérnek, but Prabhupada's instructions are same as Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Bhaktivinoda Thakur, Jiva Goswami, and Krishna. Krishna. Krishna, with the Krishna consciousness movement. És, It comes from Krishna.
Tehát lehet, hogy eltérnek, de Prabhupád tanításai ugyanazok, mint Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur és Bhaktivinoda Thakur és Jiva Goswami és Krishna tanításai. Krishnától jönnek ezek a tanítások. Krishna is Guru, Krishna a Guru, and everyone else, when you call them Guru, they're Guru Das. It means they're Guru Das. és mindenki más, hogyha Gurunak nevezünk, akkor ez azt jelenti, hogy ők Guru Dasa. Krishna is the Guru. Krishna a Guru. So, and does someone's guru, now does the dīkṣā-guru follow Śrīla Prabhupāda and Krishna's teachings? És a dīkṣā-guru követi Śrīla Prabhupádot és Krishna tanításait? Well, if not, he's not a guru. Ha nem, akkor nem guru. But if he is, then he's also taking you back to Godhead. És ha igen, akkor ő is visszavisz Krishnához. Because he's giving you the same instructions. Mert ugyanazt az utasítást Because adja. going back to Godhead means knowing the science of devotional service by which you will come to the stage of being qualified to go back to Godhead. Mert visszamenni Istenhez azt jelenti, hogy megkapod az utasításokat, amelyek eljutatnak oda, hogy vissza tudj menni Istenhez, és ezeket alkalmazod, és úgy visszamész Did Istenhez. Prabhupada make an exclusive issue of going back to Godhead? Csinált Prabhupád egy külön ügyet ebből a visszamenni Istenhez kérdésből? Here's just one out of so many statements. Itt van csak egy a kijelentései The közül. Lord is very much anxious to get back his parts and parcels, as stated in the Bhagavad Gita. No one is more dear than the one who takes the task of reclaiming the fallen souls back to Godhead. The devotees who are going out on Sankirtan, they're not taking people back to Godhead. Azok, akik kimennek Sankirtanra, nem viszik vissza az embereket Istenhez? Giving Prabhupada's books, they're certainly actually giving them the means to go back to Godhead. Amikor Prabhupád könyveit adják másoknak, akkor megadják nekik az eszközt ahhoz, hogy visszamenjenek Istenhez. There's a lot more to that, but here Śrīla Prabhupāda is saying, just anyone who takes the responsibility for taking souls back to Godhead. Tehát persze több kell ehhez, de itt Prabhupád nagyon világosan mondja, hogy bárki, aki felelősséget vállal arra, hogy másokat segítsen visszajutni Istenhez. He's not saying I'm the only one who's taking people back to Godhead. Nem azt mondja, hogy He én says viszek anyone vissza can take másokat, azt people mondja, hogy back to bárki. Godhead. So there is a relevant point connected to this. Van egy fontos dolog, ami ehhez kapcsolódik, And that is, how do you actually get the transcendental mercy by which you actually enter the transcendental realm? ami az a kérdés, hogy hogyan kapod meg azt a fajta kegyet, aminek a segítségével beléphetsz a transzcendentális régióba. Now I'm not talking about the spiritual world, I'm just talking about the realm of transcendence. És most nem a lelki világról beszélek, hanem a transzcendens síkjáról. So, of course, this is also in the teachings. Persze ez ott van a tanításokban But is. Shuddha Sattva Visheshatma, like you have to receive a spark of transcendence that's going to awaken, ignite the Bhava Bhakti in your heart. A transzcendens szikráját meg kell kapnod ahhoz, hogy a bhava bhakti fel tudjon ébredni a szívedben. Now, where does that come from? És ez honnan jön? So Jiva Goswami does say, you can only give what you have. Jiva Goswami mondja ezt, hogy csak azt tudod adni, amit van. And I think I've already spoken of this before. Erről már korábban beszéltem. A devotee who has prema bhakti. Egy bakta, akinek a préma birtokában van. Prema bhakti yaha hoite avidya vinasa. He can give anything. Ő bármit tud adni. He can destroy all ignorance. Ő minden tudatlanságot meg tud semmisíteni. So, like Śrīla Prabhupāda, yes. He can give prema. Tehát He mint Śrīla can, Prabhupāda tudja adni a he prémát, can give bhava. bhávát, He can give anything. bármit. You can give what you've got. Azt tudod adni, amit van. A bhava bhakta can give firm sadhana. Egy bhava bakta szilárd szádanát tud adni. He's already transcendentally situated. Ő már a transzcendens szintjén van. And someone who's a sadhaka, És aki egy szádaka, he can give faith, ő hitet tud adni. hopefully pure faith. Remélhetőleg tiszta hitet.
So this is why in Śrīla Prabhupāda's books, the ideal is that a spiritual master should be on that transcendental position. Ezért beszél róla Śrīla Prabhupāda könyveiben, hogy ideális esetben a lelki tanítómester a transzcendens síkján van. And there's no question that Prabhupada isn't, because Prabhupada, although he was very humble, on occasion he admitted that Krishna had sent him from the spiritual world. És ha bár Prabhupád nagyon alázatos volt, több alkalommal beismerte, hogy őt Krishna a lelki világból küldte. So to get that in order to be able to go back to Godhead, to further advance in Krishna Ahhoz, consciousness, hogy ezt kapjuk, és hogy tovább tudjunk fejlődni a Krishna tudatban, it has to, if the Guru has prema, he can give you prema. hogyha a gurunak van prémája, akkor tud neked prémát adni. Otherwise, he will not be the person. Máskülönben nem ő lesz az, aki adja. Prabhupada can give it. Prabhupád tudja adni, Who else can give it? ki más tudja adni. Huh? Can Krishna give it or not? Tudja adni Krishna, vagy sem? Krishna can give it. You're going to Krishna is stop him tudja from adni. giving it? Meg fogod állítani, So hogy adja? Krishna gives it. Krishna adhatja, Acharyas can give it. az ácsárják tudják adni, Maybe a dīkṣā-guru egy dīkṣā-guru who adhatja, can give it. aki tudja. What about something else? És mi más? Yes. A szent név. Hare Krishna Mahamantra. Can the holy name give prema? Tud a szent név prémát adni? But you got to chant the right way. Csak megfelelően kell énekelni. Got to chant purely before it's going to give you prema. Tisztán kell énekelni ahhoz, hogy prémát adjon. So prema can come from so many people. Tehát a préma annyi helyről jöhet. Can it come from Rupa Goswami? Jöhet Rupa Goswamitól? Can it come from Raghunath Das Goswami? Jöhet Raghunath Das Goswamitól? So it can come from so many persons, but it can come from Śrīla Prabhupāda. Annyi helyről jöhet, de jöhet Śrīla Prabhupádtól is. But it can't. It's not an exclusive thing that it's just Śrīla De Prabhupāda. nem egy exkluzív dolog, hogy csak Śrīla Prabhupádtól jöhet. Continuing. Következő. I hope I'm not tiring you too much. Remélem, hogy nem fárasztalak túlságosan el benneteket. And he's saying, and we, anyone who was a guru, is helping, assisting Prabhupada like a monitor in a class, assisting the professor in doing his work, helping the students better understand what the professor taught. Student, teacher, I help you understand what the professor just spoke about. I'm not the professor, I'm assisting him. Yes, the origin of this is valid. Ennek az eredete az helyes, érvényes, But the application is not. de az alkalmazása nem. Who's read Easy Journey to Other Planets? Ki olvasta a Könnyű utazás más bolygókra könyvet? So you've seen, this is very elaborate. Prabhupada talks about the professor, the guru, and this monitor. Ott beszél Prabhupád erről a professzorról, aki a guru, és erről a diákfelügyelőről. But Prabhupada never said that, this is to go on forever. Prabhupád sosem mondta, hogy ez örökre így kell, hogy legyen. It seems very obvious that when Śrīla Prabhupada was physically present, he was going to set up that his disciples were going to function in this way to spread Krishna consciousness. Nagyon nyilvánvaló volt, amikor Śrīla Prabhupád jelen volt, hogy akkor úgy rakta össze a rendszert, hogy így fognak a tanítványai működni ahhoz, hogy terjedjen a Krishna tudat. But although Śrīla Prabhupada was so elaborate in Easy Journey to Other Planets, he did not say there that I am the professor and I'm the teacher, and from now on every guru is just a monitor. De annak ellenére, hogy a Könnyű utazás más bolygókra című könyvben Prabhupád olyan részletesen beszél erről, nem mondja ott se azt, hogy én vagyok a professzor, és a jövőben minden guru, mint egy ilyen diákfelügyelő fog működni. As I will read, Śrīla Prabhupada's vision was different. Ahogy ezt majd vagy most olvasni fogom, Prabhupádnak más volt a víziója. Now, interestingly, in all the time that Prabhupada spoke about spiritual mastery to us, Nagyon érdekes, hogy ahogy Prabhupád a lelki tanítómesterről beszélt nekünk,
He never mentioned this. Ezt soha nem This is említette. just in the book, but he didn't Ez mention ott van it. At abban least az I don't know of it. egykönyvben, I haven't heard. és soha nem beszélt erről, legalábbis én soha nem hallottam róla. But Prabhupada did speak about the law of disciplic succession. De Prabhupád beszélt a tanítványi láncolat törvényéről. And what is that law? És mi ez a törvény? At the disappearance of your guru, you can accept disciples without limit. Hogy a gurud eltávozása után korlátlanul elfogadhatsz tanítványokat. Law, Ez a Prabhupada törvény, said. Prabhupád This is így the mondta. law of disciplic Azt mondta succession. Prabhupád, hogy ez a tanítványi láncolat törvénye. Now I'm going to read a very famous transcript of when Śrīla Prabhupāda was leaving this planet, and he was explaining to his disciples how they were going to act in the role of spiritual master. És most egy nagyon híres beszélgetést fogok felolvasni, amit Prabhupád az eltávozása előtt beszélt a tanítványainak arról, hogy hogyan fog működni, hogyan lesznek a lelki tanítómester szerepében a tanítványai. Satsvarup Maharaj. Then our next question concerns initiations in the future, particularly at that time when you're no longer with us. We want to know how first and second initiation would be conducted. Prabhupada. Yes, I shall recommend some of you. After this is settled up, I should recommend some of you to act as officiating acharyas. Tamal Krishna. Is that called Ritvik Acharya? Prabhupada. Ritvik, yes. Satsvarup. If you haven't read this, who's read this? Who's seen this? Not many, but you should know it. Ezt ismernetek kell, I'll explain it to you why at the majd end. elmagyarázom, hogy miért. Satsvarup. Then what is the relationship of that person who gives the initiation and the Prabhupada cuts in? He's Guru. He's Guru, Satsvarup. But he does it on your behalf. Prabhupada. Yes, that is formality. Because in my presence, one should not become Guru. So on my behalf, on my order, Amara Agya Guru Hana, be actually Guru, but by my order, Satsvarup. So they may also be considered your disciples. It's like really, devotees are really confused. Itt nagyon össze voltak zavarodva a bakták. Prabhupada, yes, they are disciples. Why consider? Who? Tamal Krishna, no, he's asking that these Ritvik Acharyas, they're officiating, giving dīkṣā. They're the people who they give dīkṣā to. Whose disciples are they? No, Prabhupada, they're his disciple. Tamal Krishna, they're his disciple. Prabhupada, who is initiating? He is grand disciple, meaning Prabhupada's grand disciple. Satsvarup, yes. Tamal Krishna, that's clear. Okay, now this is Prabhupada. He's not convinced that it's clear. So he continues. Prabhupád nincs meggyőződve arról, hogy tényleg világos, ezért folytatja. Satsvarup. Then we have a question. He has another question about something else. Van egy mással kapcsolatos kérdése Satsvarupnak. Prabhupada. When I order, you become Guru. He becomes regular Guru. That's all. And he means the initiate. He becomes disciple of my disciple. That's it. Regular Guru. Rendes guru. So it's very clear. Nagyon világos. And this is how Śrīla Prabhupāda worked. If he sensed that there was something, and you have to understand, this is in June of 1977. Prabhupada is really weak and really sick. He's a few months from passing away from this world. And Emlékezzetek rá, hogy ugye 1977. júniusában vagyunk, Prabhupád épp készül elhagyni a világot. And when Satsvarup Maharaj wants to go to another question, he cuts in. He says, no, you become Guru. He becomes regular Guru. Regular Guru. Maharaj egy másik témára akar áttérni, akkor Prabhupád így belevág a szavába, és mondja, hogy nem,
rendes guruvá válsz, rendes guruvá. That means a regular guru just like all other gurus. Rendes guruvá azt jelenti, hogy mint minden más guru. That doesn't mean that automatically you become as advanced as, I don't know, Bhaktivinoda Thakur or Śrīla Prabhupāda. Ez nem jelenti azt, hogy automatikusan olyan fejlett leszel, mint Bhaktivinoda Thakur vagy Śrīla Prabhupāda, But you become Sakshat Hari de Saksát Hari leszel. because you've been empowered by your guru. Mert a te gurud felhatalmazott. Without that empowerment, you can't do it. Enélkül a felhatalmazás nélkül nem tudod csinálni. Krishna will not act. Krishna nem fog cselekedni rajtad át. But when Krishna acts, because you've had the empowerment, then he's Sakshat Hari. De hogyha Krishna cselekszik, mert megkaptad a felhatalmazást, akkor Saksát Hari vagy. Regular guru. Rendes guru. So here the point is that someone becomes a regular guru, not a monitor. Tehát itt az a lényeg, hogy valaki egy rendes guri lesz, nem egy ilyen diákfelügyelő. And if he's a regular guru, it's not that he's unable to deliver a disciple. És hogyha egy rendes guru, akkor nem mondhatjuk azt, hogy nem képes felszabadítani a tanítványát. Are there other devotees in our Krishna consciousness movement who have come from the spiritual world? Vannak-e más bakták a Krishna tudatos mozgalomban, akik a lelki világból jöttek? Well, we may not know, Lehet, hogy nem tudjuk róluk, but you can't just automatically say no. de nem lehet csak így automatikusan rávágni, hogy nem. Why not? Nincsenek. Miért ne lehetnének? We'll pass a resolution that, Krishna can't send anybody from the spiritual world. Határozatot fogunk hozni, hogy Krishna nem küldhet senkit a lelki It may be. világból? Lehet. So, and it's not that the guru, you don't have a full connection with him. And someone who you should treat as anything else other than Sakshat Hari. És nem, hogy ezzel a guruval nem lehet egy teljes kapcsolatod, és hogy nem arról van szó, hogy nem bánhatsz úgy a guruddal, mint Saksát Hari. So when you become guru, and we're hoping in the future, many devotees will take that responsibility. És hogyha ti guruk lesztek, és reméljük, hogy a jövőben sok bakta fogja elvállalni ezt a felelősséget, You become professor gurus. Akkor ti professzor guruk lesztek. And your disciples become monitors to help you spread Krishna consciousness. És a tanítványaitok lesznek a diákfelügyelők, akik segítenek titeket abban, hogy terjedjen a Krishna tudat. Every guru is a professor. Minden guru egy professzor. Okay. Next point. Következő pont. We're getting there. Haladunk. Just hang on. This presentation and monitor really has an implication. Ennek a gondolatnak, itt az előadásban, ennek a diákfelügyelőnek van egy következménye. And that is that no devotee has prema bhakti. Ami az, hogy kijelentjük azt, hogy nincsen semmilyen bakta, aki birtokában lenne a préma bhaktinak, You can raise anybody. és fel tud emelni bárkit. It's sort of a very exclusive or excluding idea. Ez egy ilyen nagyon kizáró elképzelés. That Chaitanya Mahaprabhu and others cannot send such devotees. Hogy Chaitanya Mahaprabhu és mások nem küldhetnek ilyen baktákat. So Prabhupada appeared in 1896. Prabhupád 1896-ban jelent meg. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur appeared a few decades before. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur néhány évszázaddal ezelőtt. Bhaktivinoda Thakur a few decades before. Bhaktivinoda Thakur néhány évtizeddel azelőtt. These are all eternally liberated souls. At the same time there was Jagannath Das Babaji. Ők mind örökké felszabadult lelkek, de ugyanakkor ott volt Jagannath Das Babaji. Gorkishore Das Babaji. Ott volt Gorkishore Das Babaji. Well, this is all happening within the period of like almost just 100 years. És mindez szinte csak egy évszázadon belül történt. What was the other devotee, the Avadhuta in Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur's time? Vamsidas. Vamsidas Babaji. Ott volt ugye Vamsidas Babaji is. And that can't happen anymore. Ez nem történhet továbbra is. And those devotees are therefore in a position to actually give anything. Those devotees are in a position to give anything. És ezek a bakták olyan helyzetben vannak, hogy bármit képesek adni. Okay, so
So he's continuing now. És akkor most folytatja. How do I find a guru? How do I know who's the guru? The person who you feel is best at helping you connect with Prabhupada. The person who you feel is best helping you come closer to Prabhupada. The person who you feel is best helping you understand Prabhupada. The person who you feel is helping you in your relationship, developing that relationship with Prabhupada. That is the person. But the emphasis is not quite right. A hangsúly nem igazán jó. It's not what Śrīla Prabhupāda taught us. Nem ez, amit Prabhupád tanított nekünk. Now, although Śrīla Prabhupāda always talked in very reverential and loving terms about his spiritual master, Prabhupád mindig nagy tisztelettel és szeretettel beszélt a lelki tanítómesteréről. His point was to repeat what he heard from his spiritual master. Azt hangsúlyozta, hogy ő azt ismétli, amit a lelki tanítómesterétől hallott. Śrīla Prabhupāda never tried to do with Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur what this effort is doing with Śrīla Prabhupāda. Tehát Śrīla Prabhupád sosem próbálta azt csinálni Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurral, amit mi próbálunk Śrīla Prabhupáddal. And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur was the founder Acharya of the Gaudiya Math. És Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur volt a Gaudiya Math alapító ácsárjája. Now, institutionally, ISKCON is not part of the Gaudiya Math. Intézményi szempontból az ISKCON nem része a Gaudiya Mathnak. But we're all Gaudiya Sampradaya. De mindannyian a Gaudiya Sampradájához tartozunk. So, once again, what is it that Śrīla Prabhupāda taught us? Mi az, amit Śrīla Prabhupád tanított nekünk? Who is the guru? Ki a guru? No, the person who's connecting you with Krishna. Az a személy, aki összekapcsol téged Krishnával. The parampara. A paramparával. Which means the predecessor guru. Ami azt jelenti, hogy az előző guruval is. And who's also obviously connecting with Śrīla Prabhupāda. Aki nyilván szintén összekapcsol Śrīla Prabhupáddal is. But not exclusive. I mean, I'm connecting devotees to Śrīla Prabhupāda also because he's my spiritual master. Tehát én azért is kapcsolom a baktákat Śrīla Prabhupádhoz, mert ő az én lelki tanítómesterem. But consider the links of the chain. De hogyha a láncolat láncszemeit nézzük, if you're the guru at the end, hogyha te a guru vagy, aki itt a végén vagy, it's natural you're connecting people to your guru. Akkor az a természetes, hogy te az embereket a te gurudhoz kapcsolod. Otherwise, how does the parampara work? Különben hogy működik a parampara? It goes evam parampara prapta. It goes through. Így megy. Prabhupada would always say, don't try to jump over. Prabhupada mindig mondta ezt, hogy ne próbálj átugrani. Don't try to jump over to Chaitanya Mahaprabhu. Don't try to jump over to Krishna. Ne ugorj Chaitanya Mahaprabhuhoz, ne ugorj Krishnához. Going through. Keresztül kell menni. And we have a relationship with Prabhupada. Why? Because everybody is going to be reading Prabhupada's books. És miért van Prabhupáddal kapcsolatunk? Mert mindenki Prabhupád könyveit olvassa. Whether they read my books or some other devotees' books is not that important. Hogy az én könyveimet olvassák, vagy más bakta könyveit, ez nem olyan fontos. But these 4 books, de ez a 4 könyv, just 4, csak ez a 4, and that Prabhupada said, that's enough to take you back to Godhead. Prabhupád azt mondta, hogy ez elegendő ahhoz, hogy visszamenjünk And make you Istenhez. fully conscious. És teljesen tudatosak legyünk. So it has to be very careful that we not wanting to make a personality cult from Śrīla Prabhupāda. Tehát nagyon fontos, hogy ne csináljunk személyi kultuszt Śrīla Prabhupádból. This is what Śrīla Prabhupāda said. Ez az, amit Śrīla Prabhupád mondott. One who is fortunate meets a bona fide spiritual master by the grace of Krishna and comes to understand the meaning of devotional service. By discharging devotional service under the direction of the bona fide spiritual master or acharya, he develops love of Godhead. So it's Krishna. Tehát Krishna. Yes. We're making a connection to Krishna. We're making a connection with the Guru Parampara.
Kapcsolatot létesítünk Krishnával, a Guru Paramparával, But when you just sort of start leaning on one thing, then people get the wrong impression. de hogyha csak egy dolgot hangsúlyozunk, akkor az embereknek félreértése lesz, rossz Yes. benyomása lesz. Certainly the person who's connecting us with Śrīla Prabhupāda. Kétségtelen, hogy az a személy, aki Śrīla Prabhupádhoz is Why? kapcsol. Because that person gives you Prabhupāda's Bhagavad Gita and says, read this. Miért? Mert ez a személy odaadja neked Prabhupád Bhagavad Gitát, és azt mondja, hogy olvasd el ezt. Now we're continuing. Folytatjuk. Who is your guru? And you would say, I'm a follower of Śrīla Prabhupāda under the guidance of my dīkṣā-guru so-and-so. Śrīla Prabhupāda is my Parama Guru, and I'm taking shelter of Śrīla Prabhupāda under the guidance of my dīkṣā-guru who is helping me. My dīkṣā-guru so-and-so is helping me in my relation with Prabhupada. It's bogus. As Prabhupada would say, it's all bogus. Ez itt It's all backwards. bógusz. Yes, Az egész helytelen. we want to establish a relationship, but you find me one sadhu in India and you ask him, who's your guru? Találj nekem egy szádút Indiában, és kérdezd meg tőle, hogy ki a te gurud. Who's going to give you this type of answer? Ki fog ilyen választ adni? They're not going to do it. They're going to fold their hands. Összeteszi a kezét, Most sadhus, and then they will Jai Om Vishnupad Paramahamsa, and they will tell you the name of their guru. összeteszi a kezét, és mondja, hogy Jayom és Paramahamsa, és utána mondja a gurujának a nevét. Their dīkṣā-guru. A dīkṣā-gurujának a nevét. When someone asks me, who's your spiritual master? Valaki megkérdezi tőlem, hogy ki a lelki tanítómestered? Well, I'm the disciple of, I'm a follower of Jiva Goswami under the guidance of Śrīla Prabhupāda. Én Jiva Goswami követője vagyok, Śrīla Prabhupád útmutatása szerint. You say that in front of Śrīla Prabhupāda. Ezt mondta Śrīla Prabhupád See what előtt. happens. Meglátod, mi történik. So, yeah, Prabhupada's my Param Guru, Prabhupád a Param Gurum, Param Guru. vagy a Param And Gurum. what comes after that? Utána mi jön? What's the Sanskrit name? There's always for multiple generations. It's just, Vannak szanszkrit kifejezések a különböző generációkra. so, dīkṣā-guru is helping in relationship to everyone, but he is a regular guru. Tehát a He's dīkṣā-guru mindenkivel kapcsolatban segít, de ő egy rendes guru. regular guru. Just like when people ask me, who's my spiritual master, then A.C. Bhaktivedanta Swami Tehát, Prabhupada. hogyha tőlem megkérdezik, hogy ki a lelki tanítómesterem, akkor mondom, hogy A.C. Bhaktivedanta Swami Śrīla Prabhupád. Prabhupada is a regular guru as qualified as Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur or Jiva Goswami or Raghunath Das Goswami. Śrīla Prabhupád egy rendes guru, ugyanolyan képesített, mint Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur vagy Jiva Goswami. But not this. De nem ez. It's not necessary. Nincs erre szükség. It's not necessary. Prabhupada didn't say Prabhupád nem mondta, that, I'm a follower of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur and I'm helping. hogy én Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur követője vagyok és segítek. Not how he introduced, or I'm a follower, of Bhaktivinoda Thakur, with the help of Bhaktisiddhanta Saraswati. Nem mondta, bocsánat, hogy én Bhaktivinoda Thakur követője vagyok, és Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur segít ebben engem. Just remember those two words, regular guru. Csak erre a két szóra emlékezzetek, hogy rendes guru. No, he is a regular guru. Ő egy rendes guru. So, what is regular guru? Milyen rendes Sakshat guru? Hari Tvenassamasta Shastri. That is regular guru. Sakshat Hari, ez a rendes guru. So, and Śrīla Prabhupāda connected us to the founder Acharya, Rupa Goswami. És Śrīla Prabhupád összekapcsolt bennünket az alapító ácsárjával, aki Rupa Goswami. Now, what did he say? Mit mondott? He said, we're Rupanugas. Azt mondta, hogy mi Rupanugák vagyunk. He says, he chanted, Rupa Raghunatha Pade Hoibeyat Kuti, Kabe Haba Sevaja Jugala Piriti. So Śrīla Prabhupāda repeated that so many times Śrīla Prabhupád ezt olyan sokszor ismételte, that by following Rupa and Raghunath, then we will actually understand, reading their books, then we will understand
Radha and Krishna. Hogyha Rupa Raghunathot követjük, olvassuk az ő könyveiket, akkor meg fogjuk érteni Rádát és Krishnát. That's it. De ennyi. Not that I'm a follower of Rupa Goswami under the guidance of A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Nem, hogy én Rupa Goswami követője vagyok, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupád vezetésével. No way, this just never happened. Soha nem volt ilyenről szó. It continues. Tovább. So that is of fundamental importance to you, is it? In your advancement in Krishna consciousness. And it's of fundamental importance for the workings of ISKCON and fundamentally important for the unity of ISKCON. So this is trying to find a artifice which will keep ISKCON together, a center point for ISKCON. Tehát itt próbálunk valami mesterséges dolgot találni, amitől az ISKCON-nak a középpontja meg lesz. And we want to make that center point Śrīla Prabhupāda as the founder acharya. És Śrīla Prabhupádot, mint az alapító ácsáryát akarjuk a középpontba tenni. Because you think if we have Prabhupada, emphasize Prabhupada as the founder acharya, Mert azt gondoljuk, hogy ha hangsúlyozzuk, hogy Prabhupád az alapító ácsárja, then we're going to have unity in ISKCON. akkor egység lesz az ISKCON-ban. Someone got an answer to that? Valaki tud erre válaszolni? Keeping Prabhupada as the center point. Prabhupád legyen a középpont. Who's the center point? Ki a középpont? Huh? Krishna. Krishna. What happened to Krishna? Mi történt Krishnával? We're the Krishna consciousness Mi a movement. Krishna tudatos mozgalom vagyunk. So why do we have to have the founder acharya as the center point? Miért az alapító ácsárjának kell a középpontban állnia? If you couldn't make Krishna the center point, Ha nem tudod Krishnát tenni a középpontba, then how are you going to be able to make the founder acharya the center akkor hogy fogod az alapító ácsárját a középpontba tenni? It's not what Prabhupada emphasized. Prabhupád nem ezt hangsúlyozta. Krishna consciousness movement. A Krishna tudatos mozgalom. Prabhupada wanted Krishna at the center. Prabhupád azt akarta, hogy Krishna álljon a So we középpontba. say unity, but how can speculation bring unity? Tehát egységről beszélünk, de hogyan tudna egy spekuláció egységet Now, eredményezni? how can rejecting philosophy or guru tattva bring unity? Hogyan tudná a filozófia elvetése, a guru tattva elvetése egységet hozni? In relationship to this conversation, Ezzel a beszélgetéssel kapcsolatban one devotee said, well, all right, let's just put the guru tattva aside, and if we don't consider the guru tattva, then, can we just sort of make it work like that? egy bakta azt mondta, hogy hát mi lenne, hogyha csak félretennénk most ezt a guru tattva témát, és akkor, hogyha félretesszük, akkor működhetne így? I felt ashamed for that person, that a Prabhupada disciple, that going to write something like that. You put aside the tattva, you put aside the philosophy, and then a philosophy aside, is it okay? Szégyeltem magam Prabhupád előtt, hogy egy istentestvérem egy ilyet mondana, vagy mondott, hogy félretegyük a filozófiát. So, making devotees dīkṣā-guru into a janitor is not going to bring unity. Tehát az, hogyha a dīkṣā-gurukból gondnokokat csinálunk, abból nem lesz egység. Our unity is around Krishna. Az egység az Krishna körül I don't know van. how many times Śrīla Prabhupāda emphasized that. Nem tudom, hogy Śrīla Prabhupāda ezt hányszor hangsúlyozta. And even if we have a certain type of institutional unity, like some religions do, És még hogyha van is egy intézményes egység, mint néhány vallásban, you're good at organizing and setting up an institution. akkor nagyon jól tudunk szervezni intézményt. But what's the use if it has no content? De mi a haszna, hogyha nincs tartalma? And what's the use if it actually can't serve its function? És mi a haszna, hogyha nem szolgálja a célját? Now, Śrīla Prabhupāda says, Śrīla Prabhupāda azt mondja, so unless people accept this principle that Krishna center, all their plans will be futile. Mogasha, morga karmano, moga jnana, everything. Gandhi made so many plans to get our independence. He was taking Bhagavad Gita in his hand and publicly saying that I get solace from Bhagavad Gita.
But unfortunately, he could not make Krishna a center. Therefore, the whole plan failed. Gandhi wanted nonviolence, failed. Gandhi wanted Hindu-Muslim unity, failed. Why? Because he never said that Krishna is the center. Find his lecture. He'll never say Krishna. Missing. Krishna is missing. That's Prabhupada. Ez Prabhupád. He doesn't say I'm missing. He says Krishna is missing. Nem azt mondja, hogy én hiányzok, azt mondja, hogy Krishna hiányzik. So now he continues. És akkor folytatja. So whoever you hear from within ISKCON is just trying to explain to you what they've understood from Śrīla Prabhupāda. No. Nem. I repeat what I've heard from my guru. Én azt ismétlem, amit a gurumtól hallottam. Isn't that the principle? Nem ez az elv? You repeat what you've heard from your guru. Azt ismétled, amit a gurútól hallottál. And the guru repeats what he's heard from his guru. És a gurud ismétli, amit ő hallott az ő gurujától. And it goes back to Prabhupada. És ez elmegy Prabhupádig. Who repeats what he heard from his guru. Aki ismétli azt, amit az and ő then it gurujától goes hallott. back, and it goes back to who? És így érünk vissza kiig? Krishna. It goes back to Krishna. Krishnáig. So, does my guru say anything different from Prabhupada? Mond-e a gurum valami más, mint amit Prabhupád? He can't, otherwise he's not a guru. Nem mondhat, mert akkor nem guru. That's the parampara. Ez a parampará. So it's natural. Tehát ez természetes. So as Śrīla Prabhupāda would say, so what's the problem? Szóval, hogy Prabhupád szokta mondani, mi a probléma? Yes, what we've understood from Prabhupada, and we're going to give people Śrīla Prabhupāda's books. Igen, megértettük Prabhupádtól, és odaadjuk az embereknek Prabhupád könyveit. But what's in Prabhupāda's books is what Prabhupada heard from his Guru Maharaj. De ami a Prabhupád könyveiben van, az az, amit Prabhupád az ő Guru Maharajától hallott. Yeah. And he continues. És folytatja. And anytime Prabhupada was asked about Guru, he said, well, Guru means you've heard from your Guru, but you have to have a Guru first. You've heard from your Guru. He's paraphrasing Prabhupada, and then he says, but you have to have a Guru first. You've heard from your Guru, you live those teachings, you explain those teachings, you understand those teachings, you live them and you explain them. That's your qualification. So when Prabhupada would be asked, who can be Guru? He says, one who has heard. I heard well, Prabhupada said. I heard well, so I could speak well. So you're speaking, you're representing who? We're representing Śrīla Prabhupāda. Now, this is, Jayadvaita Maharaj one point started giving a seminar that was called Straight and Crooked Thinking, and it was based on a book. Jayadvaita Maharaj egyszer tartott egy szemináriumot, aminek az volt a címe, hogy Furcsa és görbe gondolkodásmód, egy könyv volt az alapja. So, this is crooked thinking. Ez ilyen görbe gondolkodás. In other words, Prabhupada is saying that if you hear well from your guru, then you can explain. That's your qualification. Vagyis Prabhupád azt mondja, hogy ha jól tudsz hallani a te gurudtól, akkor jól tudsz beszélni, mert ez képesít. Now, instead of hearing well from your dīkṣā-guru, all of a sudden this jumps up to, well, we're representing Prabhupada. De ahelyett, hogy arról beszélne, hogy jól kell hallanod a dīkṣā-guruttól, rögtön odaugrik Prabhupádhoz, hogy őt képviseljük. No. If it's Ananda Chaitanya's position, hogyha Ananda Chaitanya helyzetéről van szó, then it's because he's heard from his guru. Akkor arról van szó, hogy mert ő hallott az ő gurujától. And if his guru has heard properly from Śrīla Prabhupāda, és hogyha az ő guruja megfelelően hallott Śrīla Prabhupādtól, then yes, definitely he's hearing what Prabhupada said. Akkor persze ő azt hallja, amit Prabhupád mondott. But through, not jumping over. Nem átugorva. So this is how the parampara is going to go. Tehát így megy a parampará.
And everyone's heard Śrīla Prabhupāda's books. Mindenki hallotta Śrīla Prabhupāda könyveit. It's one very interesting thing about Prabhupāda's books. Van egy nagyon érdekes dolog Prabhupád könyveivel kapcsolatban. Now look at a Srimad Bhagavatam. Nézzetek meg a Srimad Bhagavatamot. What's it say? Cover page. Mi van a borítón? What's it say? Mi van ráírva? Well, anyway, it said Srimad Bhagavatam on the top. Ja, fölül az van, hogy Srimad What's it say Bhagavatam. on the bottom? És alul mi van? What? Right there. Who? Ki? Who? Yeah, His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, founder Charya of... Tehát ott van, hogy ő isteni kegyelme, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupáda, az ISKCON alapító ácsárjája. But who wrote Srimad Bhagavatam? De ki írta a Srimad Bhagavatamot? Vyasadeva. It's inside Benne van, belül, Srimad Bhagavatam of Śrīla Vyasadeva. hogy Vyasadeva Srimad When you Bhagavatamja. get a Bhagavatam, Amikor kapsz egy it's Bhagavatamot, like Prabhupada wrote Srimad Bhagavatam. ez olyan, mint hogy a Prabhupád írta volna a Srimad Bhagavatamot. Because Prabhupada placed so much emphasis on the actual purport. Mert Prabhupád olyan nagy hangsúlyt fektetett a magyarázatra. Bhagavatam's been around for 5,000 years, A Bhagavatam itt van 5000 éve, but there have been very few people who have become followers of the Bhagavatam. de nagyon kevesen lettek a Bhagavatam követői. This is just a digression, but I always find it very interesting. Ez csak egy kis kitérő, de mindig nagyon érdekesnek találtam. I'm moving on a little because I know we've hit the 2-hour point, and Megyek we're tovább, coming mert close to the end. elértük a 2 órát, és közeledünk a vége felé, And we're reading again. és olvasunk tovább. But as generations go by, if the next generation doesn't properly represent or understand Prabhupada, then the next generation is going to be a little further away from Prabhupada, and the people they teach will be a little further away, and then each generation could be further away, and then it can become an organization of just independent gurus having the dominant position in the lives of their disciples, and Śrīla Prabhupada being a sidelined figure. Okay, here let's start at the end. Tehát itt kezdjük a végéről. I mean, this is a concern. Tehát ez valami, ami miatt aggódunk, How you solve it de hogy oldjuk is an meg, issue. az a kérdés. And we don't want independence. Mi nem akarunk függetlenséget. We want all gurus under the authority of ISKCON, which means under the authority of the GBC. Mi azt akarjuk, hogy minden guru az ISKCON autoritása alatt álljon, vagyis a But GBC here it autoritása says, alatt. it can become an organization of independent gurus having a dominant position in the lives of their disciples. De itt ugye az áll, hogy független guruknak domináns pozíciójuk lesz a tanítványaik életében. Okay, we don't want them independent. Nem akarjuk, hogy függetlenek legyenek, But what's wrong with having a dominant position in the life of your disciple? de mi a baj azzal, hogy domináns pozíciójuk van a tanítványaik életében? Isn't that what it's about? Hát Bande nem erről van Guru szó? Sri Charanaravinda. Aren't we supposed to, isn't the guru supposed to have a dominant position in the life of his disciple? Hát a gurunak nem, hogy domináns szerepbe kell lennie a tanítvány életében? But that doesn't mean that Śrīla Prabhupāda is sidelined, Ez nem jelenti azt, hogy Śrīla Prabhupád mellékszereplő lesz. because that's what Prabhupada taught. Mert ezt tanította Prabhupád. That was Prabhupada's teaching. Ez volt Prabhupád So tanítása. yes, it's a concern. Igen, tehát aggódunk emiatt, But how will people get to know Śrīla Prabhupada? de hogy fogják az emberek megismerni Śrīla Prabhupádot? If you want to know me, read my books. Ha ismerni akarsz, olvasd a könyveimet. And if devotees don't read Prabhupada's books, ISKCON's going to fall apart. És hogyha a bakták nem olvassák Śrīla Prabhupád könyveit, az ISKCON szét fog esni. So if you want to be part of dismantling Prabhupada's movement, don't read his books. Tehát, hogyha akarsz ennek a mozgalomnak a része lenni, akkor olvasd Prabhupád könyveit. There was, and I think that's the sannyasi committee, sannyasi group, or maybe it was the gurus, I don't remember. They made this actually their focal point.
És volt ez a szanyászi bizottság, vagy lehet, hogy a guru csoportja volt, hogy ez legyen egy fő összetevő. That the main problem is getting devotees to read Prabhupada's books. A fő probléma az, hogy hogyan tudjuk rávenni a baktákat arra, hogy olvassák Prabhupád könyveit. That's the truth. And if we're all agreed on Prabhupada's books and Prabhupada's teachings, then we're going to be unified. Ha mindannyian együtt értünk Prabhupád könyveiben és tanításaiban, akkor ez egységben fog tartani bennünket. And if we distribute his books, és ha osztjuk a I könyveit. don't want to keep emphasizing that, but Prabhupada did. Nem akarom újra és újra ezt hangsúlyozni, de Prabhupád ezt tette. Practically, I'm beating them, Prabhupada said. Prabhupád mondta, hogy gyakorlatilag verem őket. Distribute books, distribute books. Osszatok könyveket, Where is osszatok book? könyveket. Where is book? Hol van könyv, hol van könyv. But Prabhupada said, what is the point of your distributing books if you don't read them? De Prabhupád azt is mondta, hogy mi értelme vannak, hogy osztod a könyveket, hogyha nem olvasod. Listen to Prabhupada recordings. It's such a wonderful wealth that we have. Hallgassatok Prabhupád felvételeket, ez egy olyan csodálatos kincsesbánya. Who started it? Ki kezdte? Śrīla Prabhupāda. Śrīla Prabhupāda. He was recording himself, and the devotees who came at that time thought, well, that's strange. Here's this Guruji, and he's recording himself. Prabhupád felvette saját magát, és akkor jöttek a bakták, és nézték, hogy ez milyen fura, hogy itt van ez a Guruji, és felveszi saját magát. We have thousands of recordings. Sok ezer felvételünk We van. got bhajans, morning walks, Bhajanok, reggeli séták, conversations, beszélgetések, lectures, leckék, arrivals at temples. érkezési leckék. It's such a wonderful wealth. You want to know Prabhupada? Listen to those things. Olyan csodálatos kincses bánya ez, hogy ha akarod ismerni Prabhupádot, akkor hallgasd ezeket. Many of Prabhupada's disciples just keep over and over and over. Prabhupád sok tanítványa újra és újra és újra hallgatja ezeket. But if you do this, that you're trying to legislate that everyone is going to be further away from Prabhupada if they don't accept this formula, then it will actually really distance devotees from Prabhupada. De hogyha ezt az elvet akarod követni, hogy amiről itt szó van, akkor ez igazából el fogja távolítani a baktákat. So I'm not saying that the devotees in question aren't interested in emphasizing reading Prabhupada's books and hearing from Śrīla Prabhupāda. Nem mondom, hogy ezek a bakták, akik ezt mondják, nem hangsúlyozzák azt, hogy olvassuk Prabhupád könyveit és halljunk Śrīla Prabhupádtól. But it's not here. De itt nincs. Who are you? I'm a disciple of Prabhupada under the guidance of my dīkṣā-gurus so-and-so. That's the way we want it. I don't know, not nice to call somebody a so-and-so. Nem jó azt mondani valakiről, hogy ez és ez. I'm a disciple of Prabhupada, so this then becomes straight Ritvik. Hogyha én Prabhupád tanítványa vagyok, ez egyenes Ritvik. I'm a grand disciple, or a great-grand disciple, or not a disciple. Unoka tanítvány, dédunoka tanítvány vagyok, stb. 20 De years nem vagyok from, tanítvány. 20-30 years from now, there won't be a Prabhupada disciple on the planet, direct initiate. 20-30 év múlva nem lesz Prabhupád egyetlen tanítványa se a bolygón, akit Prabhupád avatott fel. Everyone can be a follower, shiksha disciple, De mindenki lehet a követője egy siksá tanítványa, and should be. és annak kellene lennie. That's the way we want it. Who wants it? Mi így akarjuk. Ki akarja ezt? Who is this we? Ki ez a mi? And it's brainwashing devotees. És ez agymossa a baktákat. And this is where we're coming to sort of the end. És itt közeledünk a végéhez. Don't accept everything that you hear. Ne fogadjatok el mindent, amit hallotok. Don't believe what I said. Ne higgyétek el, amit én mondok. Check it with what Prabhupada said. Check it with Shastra. Ellenőrizzétek, hogy összhangban van-e azzal, amit Prabhupád mond, azzal, amit a Shastra mond. Don't just be like, little
timid lambs, and anything you hear from, I don't know, an older devotee, a sannyasi, a GBC, is something that is automatically the absolute truth. Ne legyetek is bárányok, és azt gondoljátok, hogy hát ha valamit egy idősebb bakta mond, egy szanyászi mond, egy GBC mond, akkor az az abszolút igazság. It may be, it may not be. Vagy az, vagy nem az. So when you hear something like this, Ha valami ilyesmit hallotok, and you hear something else, és valami mást hallotok, do something. csináljatok valamit. Don't just sit around and let everything happen. Ne legyen az, hogy csak így ücsörögtök, és minden történik. How has things come about in this world? How has change come about? Because people have brought about change. And when people just sit around, whether from a political point of view or social point of view and so on, and just accept anything and everything, you just get bulldozed. Hogyan jött létre változás ebben a világban? Hogyha valaki csak így ücsörög, és mindent elfogad, politikai szempontból, társadalmi szempontból, akkor csak így ledózerolják az embereket. Why do devotees come up with something like this? Miért beszélnek ilyen dolgokról a bakták? I can say something philosophical, but it's puzzling. Filozófiai szempontból tudok valamit mondani, de megdöbbentő. My first response is they don't read Prabhupada's books. Az első válaszom az az, hogy nem tanulmányozzák, olvassák Prabhupád könyveit. They're reacting to the fall down of gurus. Reagálnak a guruk leesésére. Is that such a new thing? Ez egy új dolog? I'm not going to mention the names, but if you read the Bhagavatam, nem fogok neveket említeni, de hogyha olvastátok a Bhagavatamot, our gurus are there who fell down. Ott is vannak guruk, akik leestek. I can't say what I'm going to say, but nem mondhatom, amit mondanék, de so, would you accept someone as your spiritual master who wants to have sex life with his daughter? Elfogadnál valakit lelki tanítómesteredként, aki nem életet akar élni a lányával? Would you? Elfogadnád? Anyway, sorry. Founder Acharya. Az alapító ácsárják. But you can't. They're not like us. De ők nem olyanok, mint mi. What's the verse? Not Sanchartajatum Anishwaram Anishwara. Those who are don't be envious or don't criticize those who are Ishwaras. Ne kritizáljuk az isvarákat. We are Anishwara. So there's been fall down. Tehát van leesés. I'll just read. This is one book by Narahari Sarkar. Van egy könyv Narahari Sarakartól. And this is a associate of Chaitanya Mahaprabhu. Aki Chaitanya Mahaprabhu társa. Krishna Bhajanamrita it's called. Krishna Bhajanamritának hívják. It is mostly about what happens when a guru falls down. És arról szól, hogy főleg, hogy mi van akkor, amikor egy guru leesik. It's the only book that just deals with that topic. Ez az egyetlen könyv, ami ezzel foglalkozik. At the end he says, és a végén azt mondja, by taking shelter of the strength of the Krishna conscious spiritual master's devotional service, this is the one who comes after the guru who fell down, the ill effects or contamination of the demoniac previous spiritual master is counteracted and destroyed. These activities, in other words, taking another spiritual master, are recommended by all Vaishnava authorities as the authorized conclusion of Shastra. And then at the end he says, during the pastimes of Lord Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu, there have been many practical examples of the above. It happened in Chaitanya Mahaprabhu's time. Történt Chaitanya Mahaprabhu idejében. It happened after Chaitanya Mahaprabhu. Történt Chaitanya Mahaprabhu ideje után. Practically destroyed a Gaudiya Sampradaya.
Gyakorlatilag tönkretette a Gaudiya Sampradáját. until sort of Bhaktivinoda Thakur saved it. Bhaktivinoda Thakur mentette meg. So, yes, gurus have fallen down, and Tehát igen, guruk leestek, they will fall down in the és future. fognak leesni a jövőben It's is. not going to come to an end. Nem lesz ennek vége. But we should certainly take good precautions and have good training. De kell elővigyázatosnak lennünk, és jó képzésre van szükség. To say that a guru cannot take responsibility or cannot take someone back is not what Srimad Bhagavatam says. Hogyha valaki nem tud felelősséget vállalni, hogy valakit visszavigyen Isten, ez nem ezt mondja a Srimad Bhagavatam. What does Bhagavatam say? Mit mond a Bhagavatam? Guru na satsat, janani na satsat, pita na satsat, janani na satsat, daivam na satsat, napatis chaya sasyan, namo chayatta samupetum rityum. Don't be a guru if you can't deliver your dependent. Ne legyél guru, ha nem tudod megmenteni azt, akit rád bízta. So perhaps people are, some devotees, some gurus are just insecure in their position. Vannak olyan guruk, akik ilyen bizonytalanok a helyzetükben. Well, don't be a guru, Ne legyél guru, because that's the duty of a guru. mert ehhez kell a guru. It's like a policeman saying, I'm a pacifist, I don't carry a gun. Mint ha egy rendőr azt mondaná, hogy hát én egy ilyen békeszerető vagyok, nem viselek fegyvert. You can't have a policeman and be a pacifist. Nem lehetsz pacifista, Then, do something else. akkor valami más csinálj. So, become a doctor. Legyél orvos. But this is not what a policeman is meant to do. De nem az, amit egy rendőrnek csinálni And I kell. would say probably that due to bad association. Aztán még egy ok lehet a rossz társulás. And of course, one factor is that, as Jesus Christ said, one is never respected in one's own home or in one's own village. És persze van ez a tényező is, hogy ahogy Krisztus mondta, hogy az embert sosem tisztelik a saját otthonában vagy saját falvában. It's rare that God brothers, God sisters see each other as Sakshat Hari. Ritka az, hogy Isten testvérek egymást Sakshat Hariként tudják látni. Śrīla Prabhupāda gives the example that sometimes a God brother is so senior that he's almost like in the position of the spiritual master. És Śrīla Prabhupāda adja ezt a példát, hogy van, amikor egy Isten testvérünk annyival rangban előttünk van, hogy már olyan, mintha a lelki tanítómesterünk lenne. As he acts as a Shiksha-guru. Olyan kapcsolatunk van vele, mint egy Shiksha-guruval. So why these things come up? I think the intention is good, the process is bad. Tehát miért jönnek fel ezek a dolgok? Azt gondolom, hogy a szándék jó, a folyamat nem jó. But that will be destructive in any case, regardless of how good your intention is. De ez nagyon romboló, függetlenül attól, hogy milyen jó a szándéka valakinek. So if I have the, intention of curing somebody, but if I give them the wrong medicine, Hogyha az a szándékom, hogy meggyógyítsak valakit, de rossz gyógyszert adok neki, well, I meant well. jó volt a But szándékom. who cares? You killed them. Kit érdekel, megölted. So same thing. Who cares that Ugyanígy you kit have the good érdekel, hogy jó intention? a szándékod. You're killing Krishna consciousness movement. Megölöd a Krishna tudatos mozgalmat. So what's Prabhupada saying about regular guru? Mit mond Prabhupáda rendes gururól? Here's just a few quotes. Itt van néhány idézet. Therefore, faith in the words of the spiritual master and the supreme personality of Godhead is the secret of success. You want to take away secret of success? El akarod venni a siker titkát? Or does the guru here mean the founder Acharya? Vagy a guru itt az alapító ácsárját jelenti? Eitanra vakya ami dridha vishwas dhari. I firmly believe in these words of my spiritual master. This is Chaitanya Mahaprabhu speaking. Itt Chaitanya Mahaprabhu beszél. Firm faith. Szilárd hit. Śrīla Prabhupāda says, it appears from the talks of Lord Chaitanya that a person who cannot keep his faith in the words of the spiritual master and who acts independently cannot attain the desired success in chanting Hare Krishna.
So you jump over, act independent, átugrasz, függetlenül cselekszel. and you cannot attain the desired success in chanting Hare Krishna. Nem tudod elérni a Hare Krishna éneklésének kívánt And sikerét. of course, obviously, he's not talking here about the founder Acharya. És nyilvánvalóan itt nem az alapító ácsárjáról van szó. The disciple should be prepared to lay down his life to execute the will of the spiritual master. I mean, that's rare. Ez ritka. And it's rarer nowadays than before. És manapság még ritkább, mint régen volt. Can't even get disciples to move into a temple for 3 years. Még arra sem tudom rávenni a tanítványokat, hogy beköltözzenek a What to speak templomba 3 of évre. lay down their lives. Nem, hogy az életüket feladják érte. The spiritual master is a manifestation of Krishna and should not therefore be regarded as an ordinary man. Yes. Guru Krishna Rupa Hana Shastrena Pramani Guru Rupe Krishna Kripa Karina Bhaktagani. According to the deliberate opinion of all revealed scriptures, the spiritual master is non-different from Krishna. Lord Krishna, in the form of the spiritual master, delivers his devotees. It's just hundreds. And not just in CC and Bhagavatam, and Nectar of Devotion. Több száz ilyen idézet van, és nem csak a Csétanya Csaritámitában, és a Bhagavatamban, és az Odadás nektárjában. Any scripture. Minden szentírásban. Even Mayavadis. Még a Majavádik is. Even they accept the spiritual master. Még ők is elfogadnak lelki tanítómestert. So that is what Prabhupada said. Tehát ezt mondta Prabhupád. And if you want to demote the spiritual master to something else, then you're actually going to destroy the disciples' Krishna consciousness. És hogyha a lelki tanítómestert valami mással akarnád ledegradálni, akkor tönkreteszed a tanítvány Krishna tudatát. And systematically weaken the link of the parampara. És fokozatosan enyhít, vagy így összetöröd a parampará láncolatát. So from Śrīla Prabhupāda on, it's no longer a chain, it's like something that's disintegrating. Prabhupád után már nem egy láncolat van, hanem valami, ami esik szét. And Prabhupada's teachings are finished. És Prabhupád tanításainak vége lesz. Because you can make anything out of Prabhupada's teachings, all in the name of Śrīla Prabhupāda. És mindez Śrīla Prabhupád nevével. So, in conclusion, and believe it or not, we are concluding. És most jön a zárszó. About 5 minutes. Akár hiszitek, akár nem, 5 percen belül. In regarding founder Acharya, just think of these very simple points, which I made at the very beginning. Az alapító ácsárjával kapcsolatban, tehát gondoljatok erre a pár egyszerű pontra, amit az elején mondtam. Prabhupada did say some things about the founder Acharya. Prabhupád mondott bizonyos dolgokat az alapító ácsárjáról. Nothing that was said here. Semmi olyat, mint ami itt I've elhangzott. already said what Prabhupada said. Prabhupada said, everything is in my books. Prabhupád mondta, hogy minden benne van a könyveimben, And I have said everything. és hogy én mindent elmondtam. So, if it's such an important thing, why is it not in Prabhupada's books? Hogyha ez egy olyan fontos dolog, akkor miért nincs benne Prabhupád könyveiben? Why didn't Prabhupada tell us? Miért nem mondta nekünk He said Prabhupád? everything's in his books. Mondta, hogy minden ott van a Why könyveiben. isn't this in his books? Ez miért nincs ott a könyveiben? And he said, I've told you everything, so then why didn't he tell us about this? Azt mondta, hogy mindent elmondtam nektek, akkor erről miért nem beszélt? And no Shastra, no Acharya, there's nothing. És egyetlen sászra, egyetlen ácsárja sem beszél erről. Now, Semmit. who are we to all of a sudden just do something that no one else has done before? Kik vagyunk mi, hogy csináljunk valamit, amit soha nem csinált még senki? To go where no man has gone before. Hogy olyan földre lépjünk, ahol még Then senki nem you're járt. really out in Star Trek world. Igazi Star Trek világban You vagyunk. can be Mr. Spock, but you can't be a cowherd boy or a cowherd girl. We can be what? Mr. Spock. Mr. Spock. Lehetünk Mr. Spock, de nem lehetünk tehénpásztor fiúk és tehénpásztor Tudjátok, lányok. Mr. Spock? Star Trek.
In conclusion, not just for this issue, but other issues. Tehát nem csak ezzel az üggyel kapcsolatban, de más ügyekkel is. Vaishnavi dīkṣā-guru. Vaishnavi dīkṣā-guru. I don't know. I may not know, but who thinks that ladies should also give dīkṣā? Ki az, aki azt gondolja, hogy hölgyeknek is kellene avatást Anyway, adnia? you probably won't put your hand up. It's too embarrassing here. Nem fogjátok feltenni a kezeteket, mert itt túlságosan zavarba ejtő lenne. But the point is that for those who don't, De akik nem gondolják, do something. csináljatok valamit. Don't just accept it. Ne csak elfogadjátok. Is it right or is it wrong? And if you think it's wrong, why Helyes don't you vagy do helytelen, something? és hogyha azt gondolod, hogy helytelen, miért nem csinálsz valamit? Do you think it's right that women should be addressed as Prabhu? Gondolod-e, hogy a nőket úgy kellene megszólítani, hogy Prabhu? Mr. Bhakti Devi, Mr. Bhakti Devi, how are you today? hogy vagy ma? But why don't you do something? Miért nem csinálsz valamit? Why you just accept it? Miért fogadod el? It's your ISKCON. You want to be a ISKCONod. Prabhupada man? Ha Prabhupád Are ember you really akarsz lenni, following Prabhupada? Prabhupád követő, Prabhupada didn't sit down and just accept all kinds of deviations. Prabhupád nem csinált ezt, hogy hát csak ülök és elfogadok mindenféle eltérést. Preeminent dīkṣā-guru sounds good. It has certain implications. Hogy Prabhupád a legkiemelkedőbb dīkṣā-gurud, jól hangzik, de vannak következményei. There's a resolution on the GBC's books about the origin of the jiva. Van határozat a GBC-től a jiva eredetével kapcsolatban. Now I'm like really walking into quicksand. Most igazi futóhomokba lépek, That says we all came from the spiritual world. ami azt mondja, hogy mindannyian a lelki világból jöttünk. Prabhupada said that, Prabhupád mondta ezt, and Prabhupada also said that no one falls down. de Prabhupád azt is mondta, hogy senki se esik le. So why do we pick one? Is that a good? Here it's the principle. I'm not talking about did we or didn't we. Most itt nem arról beszélek, hogy onnan jöttünk, vagy sem, itt az elvről beszélek. But even if the authorities of our movement choose one thing that Prabhupada says, what about the other things? Hogyha a tekintélyek a mozgalmunkban az egyiket választják, akkor mi van a másikkal? Thesis, antithesis, synthesis. Tézis, antitézis, szintézis. If we can't make the synthesis, then let's just leave the whole topic alone. Hogyha nem tudunk szintézist kapni, akkor csak hagyjuk békén a témát. Makes us a laughing stock in the Gaudiya Sampradaya. Csak a nevetség tárgyaivá válunk a Gaudiya Sampradájában. Prabhu makes us a laughing A stock. prabhuzás is Vaishnavi nevetségesé tesz dīkṣā-guru makes minket. us a A laughing Vaishnavi stock. dīkṣā-guru is nevetségesé tesz bennünket. Origin of jiva makes us a A laughing jiva stock. eredete is nevetségesé Of tesz course, we don't bennünket. care because generally devotees think that all the rest of the Gaudiya Sampradaya is an illusion. Persze bennünket ez nem érdekel, mert a bakták azt gondolják, hogy a Gaudiya Sampradájában mindenki más illúzióban van. But they're not. Prabhupada may have criticized them, De nincsenek. Prabhupád lehet, hogy kritizálta őket, but he didn't criticize them when it came to philosophy. de nem akkor kritizálta őket, amikor filozófiáról volt szó. So, Prabhupada told us that the real danger will come to this movement when we have philosophical deviation. Prabhupád hangsúlyozta ezt, hogy igazi veszélyben van a mozgalmunk, amikor filozófiai eltérés van. Talking this about devotees falling down by not following the regulative principles. Arról beszélt, hogy a bakták leesnek, ha nem követik a szabályozó elveket. He says fall down is one thing, Ja, leesés egy dolog, but the real problem will come with philosophical deviation. de az igazi probléma akkor jön, amikor filozófiailag eltérünk. So here, what is being attacked? Tehát itt mi az, amit támadás ér? We counter, Prabhupada says, Prabhupád azt mondja, what's being attacked is the whole principle of guru-disciple relationship. mi az, ami meg van támadva igazából a guru-tanítvány kapcsolat. We simply counteract if we remain sincere and follow the spiritual master. Nobody can harm you.
But if you're not so strong, then there will be trouble. So Prabhupada, I don't know, how do you interpret that? He Hogy says, értelmezed ezt? if you follow your spiritual master, nobody can harm you. Hogyha követed a lelki tanítómesteredet, senki sem tud ártani neked. Is he just talking about himself? Csak magáról beszélne? So it's our responsibility to protect ISKCON. Tehát a mi felelősségünk megvédeni az ISKCON-t. Don't sit around. Ne csak ücsörögjetek. It may be too late. Lehet, hogy már túl késő. You know, after the First World War, generally in Germany, the idea was it can't happen again. Az első világháború után ugye az volt az elképzelés, hogy hát még egy ilyen nem történhet. There's also a book was called It Can't Happen Here. Van egy könyv, aminek ez a címe, hogy itt nem történhet meg. Just like we're sitting here, Mint hogy mi most itt ülünk, and 300 miles away, there's a war where people are starving, going hungry, but we subconsciously we're thinking it can't happen here. 300 mérföldre háború van, az emberek éheznek, de tudat alatt mi valahogy azt gondoljuk, hogy hát itt ilyen nem történhet. Okay, I'm not going along the doom and gloom path right now. Most nem akarok ilyen nagyon negatív hangulatot kelteni, But when we were young devotees, and you know, Śrīla Prabhupāda told us about how the Gaudiya Math deviated because they didn't establish a GBC like Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur wanted. mikor fiatal bakták voltunk, és Prabhupád beszélt nekünk arról, hogy a Gaudiya Math hogyan tért el, azáltal, hogy nem olyan GBC-t hoztak létre, amilyet Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur akart, And didn't preach all over the world. és nem prédikáltak világszerte. So we always thought it's never going to happen to ISKCON. És mi azt gondoltuk, hogy hát az ISKCON-ban ilyen nem It történhet. can't happen here. Itt nem történhet ilyen. But it can happen, De történhet. and maybe it's already happening. És lehet, hogy már történik. So it's our responsibility. Protect ISKCON. Tehát a mi felelősségünk megvédeni az Protect ISKCON-t. that society Prabhupada gave his blood for. Megmenteni ezt a közösséget, aminek Prabhupáda vérét adta. And when you take responsibility, this is also my responsibility. És vállaljatok felelősséget, ez az én felelősségem is. Then you're really a Prabhupada man. Then you're following Prabhupada. Akkor igaziból Prabhupád embere vagy, Prabhupád követője vagy. Yeah. It's you know, about going back to Godhead. You know, Śrīla Prabhupāda said about the TOVP. Ez a visszamenni Istenhez, Prabhupád mondta a TOVP-vel kapcsolatban. And maybe it was Jaitaka Maharaj or Bhavananda Maharaj said, "Oh, Prabhupada, we'll bring the Queen of England to the opening." És akkor talán Jayapataka Maharaj mondta, valaki mondta Prabhupádnak, hogy elhozzuk India királynőjét a megnyitóra. Prabhupada said, "You bring the Queen of England to the opening, Bhaktivinoda Thakur will come down from the spiritual world, he'll grab you by the hand and he'll take you back to Godhead." Azt mondta, hogy ha Anglia királynőjét elhozzátok a megnyitóra, akkor Bhaktivinoda Thakur fog eljönni személyesen a lelki világból, és a kezednél fogva vissza fog vinni Istenhez. What are we going to do? We stand in the way and say, "No, you can't take him. Someone else is supposed to be taking him." Majd fogjuk mondani, hogy nem, valaki más kell, hogy visszavigyen engem. anyone can. Bárki visszavihet We've minket. got Bhaktivinoda Thakur is like three gurus, 3 generations away. Bhaktivinoda Thakur 3 generációval előbbre van. You know. So protect our Krishna consciousness movement. Védjük meg a Krishna tudatos mozgalmunkat. I'm speaking to everybody out there as well. Most beszélek mindenkihez, aki Obviously. hallgatja And ezt. Nyilván. there was a good revival of both the GBC and the society in 1987. 1987-ben volt egy jó megújulása a GBC-nek. It happened by a revolution. Forradalom hatására történt. I'm too old to be starting revolutions. Én már túl öreg vagyok ahhoz, hogy forradalmat But kezdjek. if you're following Śrīla Prabhupāda, De ha követed Śrīla then Prabhupádot, it is your duty. akkor a kötelességed. And when you see something from anyone that's not right,
És hogyha látsz valamit valakitől, ami nem helyén való, then you should correct it. akkor javítsd ki. It doesn't matter if they're this big and you're this small. Nem számít, hogy ők ilyen nagyok, te meg ilyen kicsi vagy. Stand beside the truth. Állj ki az igazság mellett. Or at least what you think is the truth. Vagy amiről azt gondolod, hogy az igazság. Maybe you make a mistake, Lehet, hogy hibát követsz but at el, least you act according to your conviction. de legalább a meggyőződésed szerint Sadhu cselekszel. Shastra Guru Vakya Chitite Koriyaika. That's our business. Sadhu Shastra Guru. But you have to study Prabhupada's books. De ehhez tanulmányoznod kell Prabhupád könyveit. Otherwise you won't recognize anything. Máskülönben semmit se fogsz felismerni. But then one day, just like one day, all of a sudden, you know, Hitler's Nazi Germany just took over Germany, took over Europe. És ugye, mint egyik napról a másikra Hitler náci csapatai átvették Németországot, egész Európát, Because people weren't paying attention. mert az emberek nem figyeltek oda. It can't happen here. Itt nem történhet ilyen. So, yes, it requires our responsibility. All Tehát a right. mi felelősségünk. I know that sometimes when I make these presentations, I may get a little overly critical. Tudom, hogy amikor ilyen előadásokat tartok, akkor van, amikor egy kicsit túl kritikus vagyok. Although I haven't mentioned any names, still, you know, it's... Anyway, sometimes I'm a little strong in how I emphasize things. Habár neveket nem említettem, néha egy kicsit erőteljesen hangsúlyozok dolgokat. So I really don't want to be in this position. I've been fighting a war for 50 years. Igazából nem szeretek ebbe a helyzetben lenni, 50 éve vívok csatát. Now you fight. Most ti But vívjátok. still, did this, I spoke up. If someone else is willing to take responsibility for going public with their beliefs, why can't I do it? De most akkor kiálltam és beszéltem erről, és hogyha valaki más akar nyilvánosan beszélni dolgokról, akkor lehet. So nonetheless, I respect my God brothers and those who have different views. De ettől függetlenül nagyon tisztelem az Isten testvéreimet, azokat is, akiknek más nézeteik vannak. And request their forgiveness if I made any offenses. És bocsánatot kérek tőlük, hogyha valamilyen sértést követtem volna el. Vancha kapatrubhyascha kripa sindhu daivacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Jai Śrīla Prabhupāda ki jai. Én nem is vettem fel. And here is, just in case you weren't able to see where you can send your donation, well, it's over here. És hogyha valakinek lemaradt volna arra, hogy hova lehet az adományokat küldeni, akkor itt láthatjátok. And don't send it anywhere else. És ne küldjétek máshová. And you can put on there Govinda Swami. Legyen ott rajta, hogy Govinda Swami. Well, I don't know how happy he's going to be for me to, but anyway, you just put that, and thank you all very much. Hare Nem Krishna. tudom, mennyire fog örülni neki, de lényeg az, hogy most ez van, és köszönöm szépen. These are really good. Ezek nagyon jók. Very good. Nem baj. Maradj fel. Közvetítésben le tudjuk. Shri Krishna Chaitanya Prabhu